אני שמח לראות כאן אנשים חדשים. Boldog vagyok, hogy itt láthatok egy csomó új embert. Már abban az értem újat, hogy messzi helyekről érkeztek. A föld különböző tájairól. Afrikából, Japánból, és olyan helyekről. Első alkalommal van az, hogy mi találkozunk. Ez hatalmas boldogsággal tölt el engem, mondja Rav, mivel a teremtő valóban elkezdte bezárni a köröket, amikor az összes különböző részei az emberiségnek, a reprezentánsai, akik kilettek választva erre, a világ minden tájáról újra összegyűltek. A kabala bölcsessége mind érzelmileg, mind intellektuálisan érinti az embert. Azt szeretném kérni, hogy mindenki halkítsa le a fülhallgatóján a hangot, amire csak lehet. Elég, ha ti halljátok, nem kell, hogy a körülöttetek lévők is hallják, hogy ti mit hallgattok. Tehát ne úgy működjön, mint egy hangszóró. Tehát mindenki rendezze el a fülhallgatójának a hangját, ha lehetséges, a leghalkabban. Tehát a kabala bölcsessége még egyszer elmagyarázza a számunkra, hogy valójában az egész emberiség az egyetlen képet alkot, egyetlen rendszerben van összeforva. Ez azt is jelenti, hogy együtt van az emberiség, és valóban minden egyes része ennek a hatalmas egységnek. Ez olyan módon formálódik meg, mint ember, hogy mindenki helyes módon kapcsolta a másikot. Mi azonban most azt tanul, még egyszer vegyétek halkabbra a fülhallgatókat, mert nem tudok beszélni, zavar, nagyon magyarabb. Rendkívül zavar. Tehát még egyszer kérlek benneteket, hogy mindenki figyeljen oda arra, amit kértem. Tehát én nem akarok... Tehát nem akarok látni olyat, akinek nincs egyrészt mind a kettő bedugva a fülébe. Tehát figyeljük már egymásra oda. Vegyük egymás figyelembe, mondjam. Tehát mi azt tanuljuk a kabala bölcsességében, hogy a teremtő megteremtette a kapni akarást, és ezt a hatalmas kapni akarást, ez először felfújódott, majd eltört. A részek elválasztódtak egymástól. Mit jelent az, hogy elválasztottak egymástól? Az ego, az elutasításnak az ereje belépett a részek közé, elválasztotta őket, és ez a hatalmas erő, még mielőtt felfújódott volna, valójában összeforrasztotta a részeket. És ez pedig úgy történt, hogy a teremtő megteremtette a vágyat, a fény beleinjektálta a saját természetét a fénybe, a természetes alapú szeretetet, még hogyha nagyon sok különböző rész is megnyilvánult, mégis a kapcsolat a fény működése által tökéletes volt, annak ellenére, hogy a fény te nyilvánvalóan addig, amíg a fény jelen volt, majd távozott, abban a pillanatban az, ami összetartotta őket, a fény, annak a hiánya elválasztó erővé alakult, és kialakult az ego, és ez az állapot, amiben ma is vagyunk. Miért vagyunk ebben, és az egész világ? De azért, mert olyan mértékű zuhanásba kerültünk, abba az állapotba, ahol hatalmas szenvedéssel kellett megélnünk, ami történik, a gyűlöletnek és az elutasításnak az erejét kellett megéreznünk, és valamilyen módon egy nagyon minimális erejű kapcsolatban kellett összefornunk, ezért igazán ennek a világnak. És a kölcsönös elutasítás és a kölcsönös gyűlölet nyilvánult meg köztünk, ami ma is fennáll, és amikor itt vagyunk, akkor mindenféle állapoton keresztül megyünk, mivel a fény valóban állandóan dolgozik, állandóan működik rajtunk, még akkor is, hogyha a vágy darabokra tört,
a darabok törőt, a kapcsolat ereje, megjelenik az elutasítás ereje, a gyűlöletnek az ereje, az elválasztás ereje, és a fény végső soron befolyás kap, és egy olyan állapotba jut, ahol ahol elkezd fejlődni a vágy, a törött részek, és a törött vágy elkezdi újra felfedezni a kapcsolatnak az erejét, meg kísér el összekapcsolódni, a különböző darabokat megpróbálja különböző módon egy helyre terelni, és ez az, amit mi látunk most az emberi közösségekben és az emberi történelemben is, hogy ezek a darabok, amelyek újra kísérelnek kapcsolódni, ezek valójában hatalmas küzdelemben a nő és a férfi részek is újra kísérlik a megfelelő kapcsolatot, hogy életet fejlesztenek, hogy folyamatos kapcsolatot tartsanak fenn. Ez a szaporodásnak is az alapja, és később pedig nyilvánvalóan a nagyobb családba, klánokba, nemzetekbe, stb. Halmazokba kapcsolódjanak az emberek. És mindez valójában azért van, mert a részek a fény befolyása okán az egyéni részek elkezdik érezni, hogy képtelenek önmaguk által elérni, mert a kapcsolat nélkül nincs élet, nincs továbblépés, és ezért a resimójuk megadja nekik az erőt, amivel össze kell kapcsolódni. Nyilvánvalóan ez a pillanatnyi állapotnak köszönhető módon szenvednek, és ezért azt kell, hogy lássuk, hogy különböző részek megpróbálnak még jobban összekapcsolódni, és aztán ugyanez igaz az anyagnak a szervezésére is, tehát először atomok kapcsolódnak molekulákká, és különböző nagyon bonyolult anyagi struktúrákat hoznak létre, aztán ezekből az anyagokból az összekapcsolódások által létre az életnek az alapvető egysége, stb. A sejtek. Ezen a módon mi valóban kapcsolódunk egyre jobban és jobban. Az emberi szinten, az egész emberi történelem, a kapcsolat történelme tulajdonképpen, és azt is látnunk kell, hogy a kapcsolatok nem feltétlenül jó kapcsolatnak minősítőek. Látjuk a válságok sorozatát, ahol az első alkalommal a válság Babilonban jelent meg, ahol mindig az emberi kapcsolat történelmi jutott válságba, és a kapcsolat bölcsessége ott született, ott tárult fel, és a kapcsolat során nekünk el kellett érnünk először egy nagyon helytelen összeforrást, kapcsolatot, és nyilván egy egoista kapcsolatot értünk el a törés után újra és újra, mindenféle problémával és bajokkal szembesültünk, majd pedig különböző formájú kapcsolat tárult fel, ami nem a természetnek megfelelően működött, hanem valóban bennünk egy általános válságot nyilvánított ez meg. Adam Harrison is nagyon sok darabra tört. És nekünk össze kell kapcsolódnunk ugyanabban a módon, ahogy az történt a törést megelőző időszakban, ami azt jelenti, hogy egy igazi, valódi kapcsolatba kell összefornunk, amely nélkül az egónk, a végtelenség kiszeparálna bennünket mindenhonnan. Tehát még mielőtt a válság megformálódott volna Adam Harrison törése után, ebbe az állapotba kell összekerülni, és a kérdés az, hogy hogyan tudunk az egó fölérmelkedve összekapcsolódni, ezt a rendszert megragadni olyan állapotba, hogy ahogy ezt az Ádám rendszere megformálódott ezt megelőzően, és elmagyarázza nekünk a kabala, hogy ezt hogy tudjuk megtenni. És ebből egy csomó szokás kialakult, mi így éljük meg, hogy itt vannak a barátok, hogy össze kell kapcsolnunk, együtt kell tanulnunk, együtt, itt jött, így jelent meg a szavak, hogy együtt, de honnan származik mindez, abból a tényből, hogy nekünk fölé kellett kerülnünk az egónak valamilyen mértékben, és ez a fény, ami eltört bennünket, hogy ez befolyásol bennünket egy egoista módon, ahol a kapcsolat egy bizonyos állapotban a fény befolyásol bennünket egy nagyon erős módon, ahol valóban egy altruista szándékot ad át nekünk, mindig ugyanaz a fényről van szó, tehát nincs különböző fény,
az a mód, ahogy mi a fényt magunkra vonjuk, ez az, ahogy meghívjuk a fényt, hogy hogyan dolgozunk rajtunk. Nyilvánvalóan, hogyha rosszul vagyunk magunkra, akkor sötétséget hozunk magunkra. Tehát a fény, mint fény kell, hogy dolgozzon rajtunk, és az ő cselekedete valóban mindig ugyanaz, hogy távolabbról vagy közelebbről, de bennünket a kapcsolat felé vigyen. Tehát az, amilyen módon mi valóban magunkra mondjuk a fényt, vagy magunkra igyekszünk mondani a fény cselekedeteit, fogja megadni a fény irányultságát. Tehát ezért mi összekapcsolódunk, eljutunk a kongresszusokra, különböző találkozókra, kapcsolatra, mindenféle kapcsolat megformálunk, workshopokat, különböző köröket formálunk, bármi is legyen, megpróbáljuk megtenni, külsőleg. Mindent annak érdekében, hogy a fényt magunkra vonjuk. Tehát nekünk folyamatosan erre kell gondolnunk, a teremtőre, arra a módra, ahogy befolyásol bennünket, hogyan és mit kell nekünk tennünk azért, hogy a rajtunk való befolyása maximális és optimális legyen. És akkor ennek megfelelően kell cselekednünk. Ha kell ugrálni, akkor ugrunk, ha kell, akkor énekelünk. A legfontosabb dolog, hogy valóban a teljes befolyását maximalizáljuk magunk fölött a legerősebb módon. Ezért. Én emlékszem, mondja Rab, hogy amikor megérkeztem Rabashoz, és első alkalommal bekapcsolódtam egy barátok találkozójába, egy Yeshivat Haverimbe. Azt mondom, hogy 7-8 ember volt, hirtelen az emberek megjöttek, olyanok is, akiket az életben nem láttam. Ezek van, aki csak a Yeshivat Haverimre jártak, volt, aki egyáltalán nem is járt tanulni. Elolvastak valamit a Zohárból. Nem nagyon voltak más szövegeink kinyomtatva, a Zohár volt az egyetlen, amelynek megvoltak a kommentárjai is, ugye, ezek voltak a könyvek és a tíz szféra tanulmánya. Ennyi. Elolvastunk valamelyikből valamit, és nem mondtunk semmit. Nem mondtunk semmit. És akkor megtartottuk egymást egy körbe, a kezeinken keresztül. Egy kicsit hátrátoltak a... És elkezdtünk énekelni az asztal körül. Laláztunk ott körbe, és akkor néztem. Én egy kisfiú voltam ott, néhány hete jártam oda, ez engem sokkolt először, mondja, hogy mi történik itt. És körülbelül úgy néztek az arcok, mint az a betonoszlopot, mindenféle érzelmek és egyéb dolgok nélkül nyilvánultak meg. Két perc múlva, mondja, ennek az éneklésnek is vége volt, és akkor egyszer Rabashoz oda mentem, és megkérdeztem, hogy ez mi? Mi ez? Nem tudtam erről semmit. Én már tanultam mindenféle leckéket, vettem a Tórából. Hol van ez leírva? És ő azt mondta, menj oda, széld meg. Mert ez a Yeshivat Haverim, a barátok találkozója, ez a barátok gyülekezete, és el kell jönni, mert ez a barátok találkozója, mondta Rabas. Aha, szóval akkor így hívjuk ezt, amit, a furcsa dolgot, amit csinálunk, mondja Rab, de ezen túlmenően én nem láttam semmit ebben. De aztán majd később valaki odajött hozzám, és azt mondta nekem valaki, hogy 2 hét múlva lesz a hónapnak az ünnepi vacsorája. Tehát 2 hét múlva jön az hónap vacsorája, ami mindig a hónap első, nem tudom melyik napja. És ez a 2 hét, emlékszem, iszony izgatott voltam. Amit ha a hódra utaztam volna, mondja. Majd megérkeztem erre a vacsorára, az emberek ültek. Mindenkinek volt egy fél kupica viszkije, és annyit mondtak, hogy lehájm. Mindenki egy pohár sörti volt, arra is mondtak, hogy lehájm. Mindenkinek volt valami kis kajája, amiből kiszedett a központi tányérból kis húst, ezt-azt, egy darab szállított halat, vagy valamit, valami nagyon egyszerű kaja volt, és megették,
énekeltünk egy-egy melódiát, majd kész, mindenki elment. És én megint lefagyva ültem, nem értem egy büdös szót sem, elmentem Rabashoz, és megkérdeztem, hogy ez mi? És megkérdeztem Rabashot, hogy mi ez? És ő azt mondta, nem én hívtalak ide, mondta nekem, megint ugyanabban a stílusban válaszolt, hogy előtte. Oké, mondtam, rendben van, de mégis szeretném megérteni, hogy mi történik, mi fajta szokás ez. Tehát ez a hétköznapi dolog felett állt ez a dolog, az emberek ott ültek, és legközelebb, amikor valóban én láttam az, akik meghívtak, volt egy nem tudom milyen parti egy pubban valami esküvő előtt, ez egy szokás volt, helyi szokás volt, hogy oda a férfiak összegyűltek, meg a nők is, elmentem a feleségemmel. Aztán, hogy aztán 10 évvel ezelőtt volt ez, lehet, hogy Írországban. És azt gondolom, akkor töltem a lábom is. És na, elmentünk ebbe a pubba, és akkor a mennyeszen is egy ott volt, és az emberek csak ültek egy hatalmas sörrel mindenki előtt, és ennyi. Ez ugyanolyan szokás volt, mint amit Rabashék csináltak a saját területükön. Senki nem mozott egy millimétert sem, se előre, se hátra. És ez valóban emlékeztet engem erre a fajta jesivat haverimra, amit a kabaristák csináltak, amit először láttam. Nyilvánvalóan ez egy ír megoldás volt. Tehát, hogyha nem érezzük, hogy ennek hogy kell lezajlania, akkor nem értünk egy szót sem a szokásokból. Tehát mi nem látunk bele az emberekbe, ezt akarom csak nektek magyarázni. A mi számunkra nekünk valóban azt kell megérteni, hogy mindazok a szokások, amiről beszélünk, az összes cselekedetek, ezek mind a kabala bölcsességének megfelelően lettek felépítve, tehát a hónap elkajája, stb. Tehát volt egy válság és a korrekciója ennek a válságnak, és ezen különböző cselekedeteken kell keresztül mennünk. Egyetlen olyan cselekedet sincs, ami ne erre irányulna, felfedezzük a válságot, hogy a válság során mi tört el, mit kell nekünk korrigálni, és hogy elérjük a korrekciót, a korrekció végéig. Ennyi. Tehát nincsen semmilyen más cselekedet a kabala bölcsességében, amit az embernek meg kéne vizsgálni és értenie, hanem minden cselekedetnek a kabalában erre kell irányulni, mert a szándék nélkül nem működik semmi. Mindenben a helye szándéknak kell megnyilvánulni, én nekem meg végre kell hajtani, mint egy kisgyerek, tehát részt kell vennünk, és ennyi. Bármilyen okból is történjen ez. Tehát a korrekció, mondja Rab, valójában a részvétel lényege, tehát hogy mennyire érzem, mennyire vágyom, mennyire akarok kapcsolódni. Ez a legfontosabb dolog, tehát ezért, amikor átöleljük egymást, amikor táncolunk, lényegtelen, hogy mit csinálunk, magyarabb. Mi ezt azért csináljuk, és annak megfelelően csináljuk, hogy felfedezzük, hogy azért csináljuk ezt annak érdekében, hogy valamit korrigáljuk. Mikor nem is tudom pontosan, hogy mit korrigálok, magyarabb, hogy melyik egyedi elemét a törésnek, milyen resimó bukant föl. Majd egyszer azt megtudom, de amiben biztos kell lennem, hogy most kapcsolódok a többiekkel, hogy korrigáljam magam valamilyen részemet, amely el volt választva, amely úgy tűnik a számomra, mintha másszére került volna, és fölé kell emelkednem az egómnak, és én valóban nekem akarnom kell ezt, mert különben én nem akarom majd a korrekciót, és a köztünk lévő kapcsolat nyilvánvalóan, ha negatív, fölé kell emelkednem, és ki kell építenem egy alternatív kapcsolatot, amely majd pozitívvá válik. Egy hidat építek a törött részek felett, ezekről szólnak ezek az események, és csak olyan módon lehet nekiállni, hogy mi a korrekcióért csináljuk az egészet. Természetesen, magyarok. Itt vannak cselekedetek, amelyek nagyon komolyan úgy tűnhetnek, ahogy az emberek nem értik, mégis csinálják. Érdekes szokásoknak nevezzük, melyek Izrael nemzetén belül kölcsönöttek, mint a haszid szokások, amelyek aztán már tényleg majdnem tökéletesen elvesztették a valódi lényeket, de minden a kapcsolatról szól. Legyen az tánc, vagy együttülés, vagy együttevés, vagy a 10-es körökben ülés, kizárólag egyetlen dolog miatt csináljuk, mondja, mert ezáltal
Mi magunkra akarjuk mondani a reformáló fényt. Mi végrehajtunk különböző cselekedeteket, hogy ugyanaz a fény, amely eltörte az edény, most korrigálja azt. És hogyha mi folytatjuk a törés felével a haladást, és nem korrigáljuk, akkor közelebb kerülünk a töréshez, de a hátunk mögött lesz a törés, tehát, és a törés egyre jobban kifejeződik, de nem korrigálódik. Tehát, hogyha mi valóban nem egy dolog felé törekszünk, hanem küzdünk előre, akkor a szándékunk nyilvánvalóan a külső kapcsolatra való törekvésünknek is a reformáló fényt kell magára vonnia. Elszívjuk a Tóra fényének. A reformáló fénynek. És akkor ez elvisz bennünket a köztünk lévő kapcsolatra, a törés fölött, ami, és minden, amit mi elértünk a törés során, az a hatalmas ego, amely a részek között feszül, az ego fölé emelkedve, az eltávolodás fölé emelkedve egy hidat építünk, és ezen a módon nagyon sok híd lesz a részek között, a nagyon sok törött elválasztás fölött, és ez pedig majd erőt ad nekünk, még a kapcsolatnak az erejét, amelyet minden bűnt lefed, minden távolságot lefed, minden elutasítást lefed, minden félreértést lefed, és minden bűn felett megjelenik a szeretet, amely lefedi ezeket a bűnöket, és a kettő dolog együtt kezd el működni, alul van az ellenállás, és fölötte pedig a kapcsolat. És ilyen módon a fény, amely az ellenállásban nyilvánul meg, a két rész kapcsolata közötti ellenállásban, tehát így működik minden egyes gép. Tehát ha van ellenállása a berendezésben, tehát mondjuk vegyünk egy elektromos áramkört, nyilvánvalóan, ha van ott egy elektromágneses spirál, ahol valóban energiát ad ki a spirálon áthaladó elektromos áram, ez ellenállásának megfelelően, és ez valóban demonstrálja, vagy feltárja a fénynek a cselekedetét. Tehát az ellenállás minél nagyobb, annál nagyobb az áthaladó fény megnyilvánulása, tehát mindig az ellenállásnak megfelelő mértékben tudjuk érzékelni ezt, és pontosan az ellenállás a legfontosabb, amely a kapcsolat ellenállással, kapcsolat irányába történő ellenállás, ami megmutatja a fényt, amely összekapcsol bennünket. Így kell nekünk cselekedni, mondja. Mire van szükségünk? Arra van szükségünk, hogy értsük, és tudjuk, hogy bármilyen messze is vagyunk a kapcsolattól. Tehát még egyszer, a kabala bölcsessége két síkon dolgozik mindig, megválasztva a gondolatát. Tehát nem egy síkon kell dolgozni, én szeretlek téged, te szeretsz engem, és akkor ezen a módon mi szeretjük egymást, hanem valóban a fizikai síkon sem dolgozik. A fizikai síkon sem működik ez már többé. Tehát nyilvánvalóan a fizikai síkon sem lehet ezt itt jelenteni. Nem működik a nők és a férfiak között. Tehát mindennek két síkon kell feltárulnia. A gyerekek és a szülők között. Ennek így kell megnyilvánulni. Tehát beléptünk egy újfajta érába, ahol minden úgy működik, hogy alul van a bűn, felül a szeretet, tehát nem úgy működik, egyik felemeli a másikat, mert így ilyen módon ez a két dolog nem is létezne. Tehát ez a megközelítés, valóban ez nagyon primitív és gyerekes. Tehát ez nem működött ezt megelőzően. Tehát mit akarok mondani, mondjára? Tehát mi nagyon messze vagyunk egymástól, mi nem szeretjük ám valójában egymást, nyilvánvalóan itt se, ahol itt ülünk. Tehát a legközelebb barátok között is hirtelen megjelent egy akkora távolság, a félreértés, az érzelmek, tehát mindenféle követelések egymás irányába, ez ahogy ez történik az emberiség minden napjában. Tehát nekünk kizárólag azt kell látnunk, hogy a fény mit tesz köztünk, tehát mi nem csinálunk semmit, valójában nekünk semmilyen cselekedetünk nincs, le vagyunk süllyedve a víz aljára, és minden változás, ami rajtunk történik, az nem mi vagyunk, hanem a fény teszi ezt velem, bennem. Ezért ma a rossz hangulatom van, így van, nekem rossz hangulatom van, ezt mondom, de nem én okozom, képtelen vagyok én ezt megváltoztatni, kiépíteni, hanem sokkal inkább arról van szó, hogy én, az, amit én az anyagomnak tekintek, amely most rossz hangulatban van, ez azt kell, hogy megéri, hogy a fény úgy befolyásol engem, nem elegendő módon befolyásol. Tehát nekem minden a teremtőnek kell tulajdonítanom, mondjam, az ő befolyása rajtam, ami érvényesül, és akkor nekem önmagamat
Daró kell tekintenem, hogy lássam, hogy ő mit cselekszik, és azáltal, hogy megadja nekem ezt a fajta hangulatot, minden egyes dolog, ami történik, ezt nekem fel kell osztanom adakozóra, és én vagyok az a fajta anyag, amely a fazekasnak a kezével alakul, és mit kell tennem? Én mesterségesen egyre közelebb kell kerülnöm a többiekhez, és akkor elvárhatom, hogy a cselekedetek által valóban végrehajtódjék valami, amiben még nincsen spirituális elemek, azonban ezáltal valóban felébresszük a reformáló fényt. Miért? Mivel a kapcsolat, ami kialakul köztünk, cselekszik. Tehát úgy, hogy az óvodában a gyerekek cselekszenek, tehát itt ülnek a gyerekek az óviba, óvónéni elmondja, hogy tartsátok így a kezeteket, úgy tartják, hogy énekelnek. Lényegtelen, hogy mi történik. Azonban, hogyha mi ezáltal valóban azt kérjük, követeljük, hogy reformáló fény hason ránk, akkor az egyetlen dolog, amit én tudok tenni, hogy arra szándékkal fordulok felé, hogy dolgozzon rajta. Mindenféle cselekedeteken keresztül. A résztvételem a fény befolyásolásában az, ami alapján a fény befolyásolni fog engem, összekapcsolódok más emberekkel, és az összes többi törött résszel a világmindenségben, és akkor ebben keresztül mi elkezdjük érezni egy újfajta valóságot, amely egy hatalmas elvár, imádtam el mindezek fölé. És ez az, ami a munkánk lényege. Az ima a munkának a lényege, és akkor én kérek, én követelek, és akkor én magamra vonom, elvárom azt a befolyást, hogy bármi is történik, az engem valóban a többiekhez kapcsoljon, nem fizikailag, hanem egy belső kapcsolat sorozattal. Mert ha az emberek jönnek Afrikából, Észak és Dél-Amerikából, mindenféle helyekről, ez azért jönnek ezen a módon, összekapcsolódjunk, és egy jele annak, hogy a felső fény befolyásol bennünket, és a befolyása olyan lesz, hogy elkezd bennünket összekapcsolni, ezért nekünk arra kell a szándékot felemelni, hogy egy belső kapcsolat alakuljon ki köztünk, amely teljesít teszi a belső kapcsolatot, ez viszont gyorsan kell akkor álmagyarra, attól függően, hogy mi a mi belső szándékunk, ami imánk, a vágyunk, hogy érezzük valóban, hogy mi mindannyian együtt vagyunk, és amilyen mértékben mihez képesek vagyunk összeolvadni, legalább egy lépcsőn a 125-ből, valóban egy intenzitásodik meg a gyűlölet felett, valóban ilyen módon az 125. részen keresztül érezhetjük, hogy össze vagyunk kapcsolódva, és ilyen módon azt érezhetjük, hogy igen, most már valóban spirituális állapotban vagyunk. Spirituális állapotban, ahol a kapcsolat kettőnk között kialakul, és ebben a kapcsolatban képesek vagyunk felfedezni az erőt, a spirituális életet, amelyet úgy hívunk, hogy ne fesd, de Asszia. Ez az, ami itt már előttünk. Ezért helyes módon kell magunkat most pozícionálni. A törést és a külső kapcsolatokat amennyire csak lehetséges el kell rendezni, amilyen mértékben a belső kapcsolatunkat keressük, ez pedig a reformáló fény által lesz végrehajtva, csak ő tudja ezt megtenni, és ebben a belső kapcsolatban azt fogjuk érezni, hogy mi valóban élünk, egy élő erőt fogunk érezni, és ez az élő kapcsolat maga a felső világ. Ezért nincs olyan ima, ami arra irányul, hogy én magamban imádkozok, vagy magamra irányulva imádkozok. Ez nem korrekció, mert a korrekció ez mindig a kapcsolat. És ebben a kapcsolatban a felső fény feltárul, annak megfelelően, hogy én mennyire vagyok képes összekapcsolni a többiekkel. Tehát az imának mindig a tömegekre kell irányulnia, kizárólag az általános kapcsolatra. Ez nagyon fontos, hogy ezt megértsük. Ezért mit jelent az, hogy imádkozni? Az azt jelenti, hogy mi együtt 8-an vagy 10-en
arra tényleg gondolunk, ami valóban összekorunk kapcsolódni, egyetlen hatalmas vágyban, egyetlen közös gondolatban, a fény segítségével, amely ezt végrehajtja. Tehát nem csak egyszerűen teszünk egy üres erőfeszítés, és majd történik valami, hanem amikor megtörténik, nekünk érezni kell belül az általános erejét a kapcsolatnak, amely meghív bennünket, amely kitölt bennünket élettel, amely fölé emel bennünket ennek a síknak, ami kitölt bennünket, és akkor megadja nekünk azt az érzést, amit úgy hívunk, hogy teremtő, és ettől a pillanattól kezdve elkezdhetjük kimondani, hogy mi a következő magasabb rendű világnak a polgárai vagyunk. Tehát bármilyen helyzet is történjen, bármilyen helyzetet tapasztaljunk meg, nekünk mindig arra kell sóvárognunk, ahogy a reformál fényt magunkra mondjuk, hogy kapcsoljon össze bennünket, és hogy tárja fel a teremtőnek az erejét, az adakozást és a szeretetet a számunkra. És akkor itt mondva van, a Zohárban. Én az embereim között lakozom, a lelkek között, és én a fejemet a barátok közé hajtom, és nem hagyom el a kollektívát. Azaz ez a fény, amelyet a lélek fényének nevezünk magyarul, amely kívül van az edényem, ez be akar lépni az edénybe, az összekapcsolódó barátokba, a kapcsolatba, és az embernek bele kell foglaltatnia magát ezért a sokasságba, a kollektívába, és nem maradhat önmagába zárva, hanem egyesülnek el a többiekkel, és ehhez fel kell tárnia, hogy semmilyen vád nem emelkedve a teremtő ellenében, tehát hogy neki egy, nem csak egy része a közösségnek, mert abban a pillanatban az ego felemelkedik, hogyha nem sikerül a közösségbe olvadni, oldalra taszítja az embert különböző idegen gondolatokba, hogy ezt nem is érdemes csinálni, elgyengíti az embert, stb. Tehát, hogyha valaki önmagában akar maradni és dolgozni, nagyon óvatosnak kell lennie, mert hogy az ego ne kezdje azonnal kitépni, kivezetni a közösségből és a kapcsolati erőből, ezért bűnre csábítja, ami a teremtőtől való távolságot jelenti. Amit tennünk kell, mondja rá, az az, hogy a szeparációt kell korrigálnunk minden eszközzel, és itt merül fel a kérdés, hogy az embernek miért kell belefoglaltatnia magát a kollektívába, amikor imádkozik, és nem szabad egyedül maradnia. Tehát még egyszer magyarabb, mi imádkozunk, mindenki önmagáért imádkozik, de miért van az, hogy a számunkra sokkal preferáltabb az, hogy egymásért imádkozzunk, egy olyan imában, amit a sokaság imájának nevezünk, aminek én magam is az üzenethozója vagyok, ez a Sliachci Burhéberül. Tehát mi az, amit mi kiépítünk egymás között, amikor a vágyakat összekapcsoljuk, ahhoz, hogy megkapjuk a korrekciónak az erejét a kölcsönös kapcsolaton keresztül, amit reformáló fénynek nevezünk, amely összekapcsol bennünket, és ezáltal feltárja a teremtőt a teremtmények kapcsolatán belül, a fényét a lélek kapcsolatának. Ha ez így van, tehát még egyszer, akkor az embereknek miért kell a sokaságba integrálódnia, amikor imádkozik, miért a kollektívával kell beolvasztania, és nem szabad egyedül maradni. Tehát beszéljetek erről az egész folyamatról, amin keresztül akarunk menni a kapcsolaton, a külső és a belső összeolvadáson, hogy valóban a nehézségek fölött akarunk összeolvadni, és valójában hogy akarunk mi a tízes körben korrigálódni a törés felett. Tehát hogyan fogunk visszatéríteni Ádámarisan törött részeit a teljes és tökéletes kapcsolatban, amely maga tökéletes rendszer mintája. Na, workshop.
Tehát egyetlen edény lett megteremtve, egyetlen hatalmas fényjel, ez a tökéletes teremtés, és aztán pedig majd, amikor függetlené válik a teremtmény, akkor nagyon sok darabra kell törnie azért, hogy korrigálhassa magát, és a teljes korrekció az nem jelent más, mint visszatérést az egységbe, ugye a szabad választást megvalósítsuk, és ilyen módon a darabokat vissza kell vezetni a tökéletességbe. És a sokaság imája, mondja a Kökőstát, én nem imádkoztok önmagamért, nekem a barátokat kell imádkoznom, akik velem vannak, tehát mindenek előtt. Tehát egyfajta belső bőséget kell megélnem, amit aztán át kell adnom mindenkinek, tehát nekem ezért bele kell foglalkoznom magam a csoportba, a hiányzó részeket össze kell olvasztanom a következő szinten, amelyet kapcsolatnak nevezünk. Csak is a kapcsolatnak a megnyilvánulásán keresztül ezt látni, amikor ülünk a körben, akkor el kell érnünk egy másfajta minőséget, amikor lenullázódunk egymás irányába, és összeolvadunk egy olyan intenzitásban, ahol mi megkívánt annak érdekében, hogy megtaláljuk a közösségi oszlop középpontját, és ott megjelenik a központi üzenet, és annak hordozója az Isten. Ez az a pont, amit fel kell fedeznünk a törést egymás között, és ez az a mód, ez működik. Tehát valójában nincs kapcsolat köztünk, tehát tétezve valami mégis mozdul köztünk, akkor elkezdjük érezni, ezek teljesen külső módon megnyilván kapcsolatok, megöleljük egymást, meg egymás mellett ülünk, meg dumálunk egymáshoz, ahogy Rav mondta, az előbb ülünk a kaján, az emberek együtt esznek, énekelnek együtt, láttalak egy komoly kapcsolat köztünk, és akkor a fény az működik. De mi tudjuk ám, hogy valójában nekünk nincsenek vágyaink, ezek belénk vannak nyomtatva. Azáltal, hogy erőfeszítést teszünk a lenullázódás irányába, meg kell próbálnunk lenullázódni, és valójában meg kell kísérelnünk olyan módon együttműködni, hogy valójában, amikor egymástól a kapcsolatot követeljük, valójában magamat kérem, mert ti az én testem részei, a lélek testemnek a részei vagytok, elválasztatlan részeim, és ebben a folyamatos munkában, és ahogy ezt nem fejezték be ezt a mondatot. Így van, tehát az összeolvadásban valójában megjelenik a szeretet köztünk, és egy nagyon erős lehetőség a közös vára. Egy óriási belső hiány tárul fel. A kapcsolaton belül valóban egy új követelés jelenik meg a reformáló fényre, amely megadja nekünk a lehetőséget, hogy összeolvadjunk, és hogy valóban megvalósítsuk a kölcsönös vágyunkban szereplő kapcsolatot. Következő. Az, aki nem imádkozik egyáltalán, az mit jelent az, hogy imádkozni? Az első le kell tisztáznunk, hogy megértse mindenki. Az ima héberül az a hitpalel, ami egy ige, amikor valamit önmagam hajtok végre, tehát én akkor még nem érezlek benneteket, és mégis egy cselekedet kell végrehajtanom, ami áttörje a szívemet, hogy érezhessenek titeket. Ez jelenti azt, hogy az imának az irányultságát a teremtő adja meg. Tehát valójában ez valami nagyon egyszerűvé kapcsolódik össze a sokaságnak az imája. Tehát, hogy hogyan tudok én imádkozni, hogyan fogok én megnyilvánulni, hogy valóban ez az elválasztás megjelenjen. Tehát a sokaság imájának a lényege az, hogy egyetlen közös imában lehessünk, ami valóban ugyanafelé a cél felé irányulunk, és hogyha mindenki önmagáért imádkozik, akkor megjelenik az imának az ereje, ami másképp nem is történhetne, nem is nyilvánna meg, és ezért nekünk folyamatosan a szándékot kell egyesítenünk, és ezt fogja megadni a kölcsönös befolyásunkat, miután én valójában, ha én magamnak kérek, akkor megállítom a fénynek az áramlását, tehát nem lehet ezt az egoista módon megélni, tehát itt másokra kell irányítani az imát. Valóban így tárjuk föl azt, hogy mi átvezető csővékkel váljunk a összes többi vágy felé, mint az emberiség nevező. Tehát nem olyan, mint ahogy attól ülnék és imádkoznék önmagamért, és semmilyen eredménye nem lesz ennek. De abban a pillanatban, hogy összehozok a barátokkal itt, akkor belenézek a barátok szemeibe, és érzem őket, akkor valóban össze tudom gyűjteni a szeretetnek a cseppjeit, és akkor
ezeket egyre magasabbra emeljük, mert önmagunkban nem tudunk tenni egyébként semmit, tehát nekünk mindenképpen így kell összeolvadnunk, és ha meg tudjuk ragadni önmagunkat, akkor nyilvánvalóan akkor el tudunk érni egy vágyott állapotot, amikor még legyen mínusz 40 fok is, nyilvánvalóan az, hogy megérezni, hogy egy összekapcsolódunk a külső emésről is megnő. Igen, így van, mi szociális lények vagyunk, egy egoista megnyilvánulás, és amikor megpróbálunk összekapcsolódni, akkor fel fogjuk fedezni, hogy egyfelől mi mennyire el vagyunk válaszolva egymástól, és hogy mennyire szeretnénk összekapcsolódni. Tehát ki kell lépnünk önmagunkból, amikor a többiekért gondolkodunk, amikor a többiekért imádkozunk, amikor megpróbálunk mással összekapcsolódni, akkor valóban ez bennünket pontosan arra fókuszáltat, hogy a törés hol nyilvánul meg, hol van szükségünk erre a fajta imára. Így van, tehát valami nagyon fontos történik, amiről mindig megfeledkezünk, hogy a reforma fény hogyan dolgozik rajtunk, és hogyan növeli az egónkat, néha szinte álomba zuhanunk, néha pedig rögtön megkapjuk jutalomként a valódi kapcsolatnak az érzését. Tehát minden egyes alkalommal egy dologért kell imádkoznunk, hogyha elfekveznénk egyetlen pillanatos a teremtőről, a fény adja vissza a lehetőséget, mert ez függ tőlünk. Egymást kell emlékeztetnünk a teremtőre, hiszen én valóban önmagamban vagyok merülve mindig. Úgy érzem még, hogy én cselekszem, de valójában amikor emlékeztetjük egymást arra, hogy hogyan befolyásoljuk egymást a kapcsolaton keresztül, ugye nem is akkor valóban együtt imádkozunk, hiszen mindenki azért imádkozik, hogy a hatása azonos legyen mindenkünkön. Rav Lajtman. Tehát ez nem egyszerre történik meg, hogy elérjük a korrekciót. Tehát azt látjuk, hogy az emberiség egy hatalmas törésben él azóta, amit ez a hatalmas robbanás, a törés megtörtént. Tehát nyilvánvalóan több milliárd éven keresztül kell szembesülnünk mindazzal, ami történik. Így váltunk teremtményekké, ami így tudunk beteljesíteni a kapcsolatunkat, ami a kapcsolatnak a megnyilvánása. Bármilyen cselekedet is nyilvánulna meg, tehát így kell felfedeznünk a töréseket, ahogy felébreszem bennünk a hiányt, azt a fajta hiányt, ahol valóban egy állapot felé fordulhatunk, amely fölemel bennünket mindennek, amivel most szembesülünk. Tehát mi egy törött állapotban vagyunk, és mi nem is tudjuk, hogy el vagyunk törve, de fokozatosan felfedezzük az életünk eseményein keresztül, hogy a helyzet az nem fog magától megjavulni. Egyszerűen nem fog nekünk megelégedést adni. Tehát valami kell az életünkbe, ami ezen a hatalmas törésen és korrupt kapcsolaton keresztül a megoldást. A megoldásnak pedig fölötte kell lenni mindannak, ami most a kezünkben van. Tehát minden eszköz fölött, minden minőség fölött, amivel ma rendelkezünk ebben a világban. És e fölött kell felfedeznünk, hogy mi az ember, amit tud tenni, ami az ember saját természetében vele van foglalkozva, az eredménytelen, tehát látnunk kell, hogy egyébként tök képtelenek vagyunk elrendezni magunkat a jó irányába, a korrigált élet irányába, a belső mélységnek megfelelően bennünk van, ami bennünk felébred, és ez olyan, mintha mi ebben a világban úgy élnénk, hogy nem tudnánk önmagunknak azt kínálni, amire igazából szükségünk lenne. Tehát olyan, mintha felfedeznénk, hogy van egy hiány, ami valami tök más szintről érkezik ebbe a világba, fölötte állva ennek a világnak, akkor viszont rájövünk, hogy ez a világ nem is létezik. Az emberiség hatalmas csalódásban él, fogalmas is, hogy rendezze el magát, hogy építse föl magát a jövőjét, hogyan tárja föl azt, ami az ürességet okozza, és hogy és hogyan oldja meg a problémát, hogy ez az üresség soha nem lesz kitöltve. És ez pedig mind és mind nagyon sok éven keresztül, több ezer éven keresztül egy hatalmas belső vívódáson keresztül tárult fel az ember számára, és van egy szabály, mondja Rav, hogy mi először fel kell, hogy fegyverezzük magunkat egy erős hiánnyal arra, hogy ez megváltozzon, tehát valóban látnunk kell, hogy ez a hiány nem tölthető ki, és azért vagyunk elvesztve, mert ebben a formában nem is tudunk tovább lépni, és ez a fajta belső hiány az, amely a fénynek az erejét jelzi majd a sötétség fölött, és csak amikor én valóban a sötétség fölé tudok emelkedni, egy hatalmas hiánnyal, ilyen módon a kapcsolat, az összetapadás, az adakozás, a szeretet, valóban ez bennem fénynek mutatkozik,
különben nem látnám fénynek, hanem így mutatkozna. Tehát ez a következő mondja a Zohár erről. A fénynek a győzelme a sötétség felett mindig megnyilvánul, mert a fénynek az eleje csak is a sötétség felett tud érvényesülni, azaz a saját ellentétén keresztül érzékelhető, amikor a fény megfelelő módon a sötétség elejének megfelelő módon tárul meg a fény eleje. Tehát ez olyan, mintha nagyon akarnánk valamilyen kaját, és amikor és akkor valóban ha nagyon kívánok valami kaját, akkor a vágyamnak megfelelő mértékben fog feltárulni az ízletesség annak, amit elém tesznek. Ezért a fehérnek a korrekciója valóban a sötétségnek, a feketeségnek az erején múlik, mert hogyha a feketeség nem lenne, akkor a fehér nem tudna feltárulni. És mivel van fekete, a fehér önmagában ki tudja mutatni, ki tudja fejezni a fehérségét, a prominenciáját, az uralkodó jellegét, különben ez nem lenne érezhető. Ha nem éreznénk ennek az ellentétességét, akkor nem éreznénk azt az erőt, amivel kiegészíti a feketét, és nem éreznénk, hogy ez sokkal kívánatosabb a számunkra a fehér, mint a fekete. Itt van egy allegória, amely a csecsemőre irányult, tehát senki nem tudja. Bocsánat, nem, más rosszul olvastam, magyarok. Tehát nekünk az édes és a savanyú közötti, vagy a keserű közötti szélsőségre mutat rá Bálát Szólám a példában, hogy az egyik nem érezhet a más nélkül, tehát ki adja az édesnek az ízét, mi teremti meg az édesnek az ízét, magyarok. Benneteket kérdezek, tehát a keserűség, ugye? A keserűség adja, tehát amit én, ha nem érezném az édes ízét, ha nem készítene fele erre, a keserűségnek az érzése, akkor nem lenne édesség, megédesítés íze. Tehát nem egy csoda, hogy mi keresztül megyünk mindenféle negatív érzéseken, rossz állapotokon. Ez mind azért van, hogy a keserű állapotok megadják majd a megédesítésnek az ízét, amit a fény ad. Nyilvánvalóan pedig azt jelenti, hogy ha ilyen jó állapotnak a vég akarok elérni, amit korrekciók nevezünk, akkor nyilvánvalóan a korrekció végéig negativitást kell éreznem. Mindenféle negatív formában kell feltárulni ennek. Ez lehetséges, hogy ez így legyen, magyarok? Tehát valóban lehet ezen a módon eljutni a jóhoz? Nem, mert ez így meg lehetetlen lenne. Tehát... Mert gondoljatok bele, hogy azon a fajta módon semmit nem éreznek keserűbbnek, ahogy most érzitek, ezért két vonalon egyszerre kell haladni. Tehát mindig csak egy kicsivel több keserűség, egy kicsivel több édesség. Tehát nem úgy vagy a végéig, az út végéig csak keserűség tárul föl, és a végén pedig hatalmas megédesítés kap az egész, nem. Mert anélkül, hogy valóban fokozatosan ne érezzük a sötétségét, a végtelen sötétséget, tehát senki nem lenne képes elfogadni ezt és tolerálni. Mivel a dolgok valóban az egymással való negatív viszonyban, inverz viszonyban tárulnak föl, ezért a barátokban kell föltárni a kapcsolatot, a sötétséget és a világosságot, a nappalt és a sötétséget, az egészséget és a betegséget, mivel, magyarok, hogyha senki nem lenne beteg a Földön, nem tudom, mit jelent a gyógyítás, tehát a gyógyítás fogalma sem létezne. Mit jelent az, hogy egészségesnek lenni? Erről mondva van, hogy az Úr megteremti egyiket a másikkal ellentétesnek, és erről mondva van, hogy ahhoz, hogy az egyiket egyik tulajdonságot megtartsuk, nyilvánvalóan az egyik irányt is meg kell tartanunk, tehát nekünk mindig arra kell törekednünk, hogy a két ellentétes dolgot fenntartsuk, egy ugyanolyan dolog, ugyanarról a dologról, és akkor itt a kérdés merül föl. Mi a fénynek az ereje a sötétség felett? Miért van az, hogy a fény, amikor feltárul, akkor a sötétség felett, akkor a sötétség építi valójában a fényt a mi irányunkba? És akkor miért fog kiderülni, hogy a fény jobban működik meg? Tehát miért nem az egyenlőséget tárul? Miért nem az egyenlőség tárul fel? Miért nem azt tárul fel, hogy a sötét ugyan előnyös, mint a fény? Tehát amikor a fény győz a sötétség felett, akkor miért kiderül ki, hogy a fény szuperebb nekünk, mint a sötétség. Amikor feltárul a sötétség, tehát általánosságban miért van az, hogy a fénynek, mintha egyfajta előnye lenne, privilégiuma a sötétség felett. Mivel az én vágyam, az én érzékelésem, mondja, amiről beszélünk,
egy objektív érzéki különbözetet ad rajta. És még egyszer magyarabb, mi mindig a kapcsolat érdekében beszélünk erről, mindig a korrekciót keresünk, a közös imát, a teremtő feltárulását egymás között. Tehát, hogy a fény, ami feltárul, az mindig a sötétség felett tárul. A valójában, mivel az egyik a másiktól függ, mondja a srác, az egyik a másik ellenében létezik, annak érdekében, hogy valóban képessé tegyen bennünket arra, hogy ezt meg is tudjuk tapasztalni. És valójában mi mindig a kapcsolat hiányáról beszélünk a teljes kapcsolattal szemben, ami egymás között nyilvánul meg, mint törött részek felett, és köztünk is a teremték között, a felső erők között. Így van, tehát mi a sötétség? Ez egyfajta félelem, ez amit a teremtő valóban fel akar, hogy felfedezzük. Tehát valójában természetesen nincs nagyobb öröm, mint a fény feltárulása, mivel akkor megértek, akkor egyrészt megértek minden, és egyre közelebb kerülök a teremtő belső állapotának a megéléséhez, ezt együtt kell megtenni. A fény, a sötétség felett lett megteremtve, tehát ha én helyesen értettem eddig, akkor az nyilvánvalóan, amikor mi a különböző fényről beszélünk, akkor éreznünk kell, hogy a különböző fénynek mindig hatalmas előnye lesz a sötétség felett. Hiszen a teremtő erő a fényben van elrendezve, nem a sötétségben, hanem a fény hiányában. Tehát a fény, ami közöttünk megjelenik, ami összekapcsol bennünket, nyilván ülünk és nem hajtunk vele semmilyen cselekedet, ez nem működik. Nekünk kell a fény erejét adni a sötétség felett. Nekünk kell hatalmas működtető erőt kimutatni, hogy egy belső elmozdulás kell a teremtő irányába. Így van. Tehát egyszerűen valóban el kell fogadnunk a hatalmas elválasztóság felett, amin keresztül megyünk, valóban egy pillanatra sem szabad elengedni mindet. Nekünk állandóan és újra vissza kell térnünk a kapcsolatot. Ez valami, amit kizárólag folyamatosan tudunk felfedezni a szeretetben, a kölcsönös összekapcsolódva valóban a helyes egyensúlyban. Tehát nekünk minden egyes alkalommal a sötétség felett kell összekapcsolódnunk és éreznünk egymást, és valóban minden alkalommal egy jobb közt kell választanunk. Ez, amitől a barátok is mondják, így kell aktualizálnunk a szabad választásunkat, és ezáltal ebben az állapotban hagynunk kell, hogy a fény, amely állandó nyugalomban van, megadja nekünk az erőt, hogy felfedezzük a kapcsolatot egymás között, a bennünk lévő fényt, a fehér fényt. Ez az, amit nekünk folyamatosan meg kell tennünk, ez a mi leglényegesebb lépésünk, és ezért a külső cselekedeten keresztül magunkra kell vonni azt a belső szándékot, amely mindig egy irányba visz bennünket, a kapcsolat irányába, az egység irányába, mert csak ebből kaphatjuk meg azt az érzést, azt az erőt, hogy érezhessük a felső fényt, amely felé törekednünk kell. Így van, tehát a kitöltés, vagy a kitöltés érdekében nekünk éreznünk kell, mi a legízletesebb étel a világnak, ez pedig a fény, és a szabad választás abban nyilvánul meg, ahol függetlenek vagyunk, nem csak egyszerűen kitölt bennünket, hanem valóban túl kell, hogy lépjünk önmagunkon, valóban éreznünk kell a függetlenséget és az erőt, hogy végezetül valóban meg tudjuk ragadni azt a pontot, ahol a teremtés ilyen módon teljesen teljesítesz bennünket. Tehát a fél sékert kell raknunk az asztalra a saját szándékunk oldaláról, hogy azt a közös hiányt érezzük a teremtésnek az erejét, mert a teremtés fölé emel bennünket. Tehát az eredetre megteremtett minőség fölé emel bennünket minden. Tehát én a sötétségben mondjuk, én nem tudok látni semmit, és amikor a fény hirtelen megnyilvánul, akkor meg fogjuk érezni, hogy nincsenek is határaink. Ugyanezt történik itt, tehát minden barátot, aki idejön, azt nyilván a kapcsolat, azon keresztül a kapcsolat hiányát kell feltárni. A barátok, akik a világ minden ide idejönnek, egy hiányban ülnek a kapcsolatban valójában. Tehát látnunk kell, hogy mi a fényben úszunk, egy hatalmas fény óceánban, és ez lehet csak az én egyenlő törésem miatt érzékem sötétnek, nem látom a fénynek ezt a fajta belső erejét. Pontosan, mert a sötétség az, ami valójában
a teremtőnek a hiánya, és az, hogy nem érezzük a barátokat, az egységet a barátokkal, az azt is jelenti, hogy nem érezzük a magasabb rendű erőt. És ilyen módon kell felfedeznünk a jót, a szeretetet, és minden más, ami a fénynek a tulajdonsága. Én valóban azon kell, hogy kapjam magam, hogy ugyanazokban a világban élünk, mint jó 40 ezelőtt, de ha meglátom, ha végig gondolom, hogy mennyi minden történt azóta, ami virágzásra borult a kapcsolatunkon belül, ugye a barátok pontosan azok megfelelően, amit a rab mondott a rabasféle Jesuvát haveromokról, tehát pillanatilag a sötétség, amit érzékelünk, az a mód, ahogy a teremtő először elkezdi feltárni magát felénk. Ezért nekünk a kapcsolat kell akarnunk, mert a teremtő is a kapcsolat akarja, tehát ezt fel kell fedeznünk. Tehát ez mind a két oldalról itt van, valóban, tehát nekünk valóban egyre közelebb kell akarnunk kerülni hozzá, mert itt van az a sötétség, másodszor pedig ő azt akarja, hogy ez megtörténjen, és közelebb kerüljünk egymáshoz. Ami most eszembe jutott, az... Tehát képzeljünk el egy kamerát, aminek a lencséje nem tud behatolni a fény, és akkor nekünk fel kell szabadítanunk, hogy a lencségen keresztül belépjen a fény, és akkor fog a sötétségben is a kamera képeket készíteni. Minden és alkalommal, így van mondja a Deni, minden alkalommal egy újfajta állapotot kell felfedeznünk. A barátok való kapcsolat felett, a tízes körre fókuszálva, mennyi mindent tudunk hozzáadni, tehát nekünk meg kell, hogy legyen a kapcsolatra irányuló irányultságunk. Tehát valóban ez a sötétség, ami valójában összekapcsol bennünket, ez olyan, mint amikor a vízcseppek egy hatalmas lukat válnak a sziklába. Tehát nekünk állandóan éreznünk kell, és meg kell erősítenünk újra és újra azt, hogy valóban össze akarunk kapcsolni egymással, és végezetül el kell kezdenünk ezt élvezni is, tehát örömet érezni a szenvedés felett a kapcsolatunkból. Így van, tehát nekünk keresztül kell mennünk mindenféle szinteken, annak érdekében, hogy ezt a kapcsolatban elérjük a fénynek az érzékelése, megtörténjen, tegyünk bármit, fokozatosan el kell jutnunk oda, hogy reformál a fény magunkra mondjuk, és valójában ez változtatja meg a valóságérzékelésünket, ez alapozza meg, tehát valóban a sötétségben kezdhetjük meglátni a fény. Zohár. Tehát meg kell próbálnunk elképzelnünk, hogy mi egyfajta... Képzeljük el, hogy nincsen valamire étvágyunk, de ott van a kaja. Tehát ez, akkor nem eszünk semmit. Tehát, hogyha aminek nincs meg a vágyunk a kapcsolatra, akkor nem is fog megtörténni. Tehát biztosak lehetünk mindenki, aki itt van, valóban a kapcsolati pontról próbál meg beszélni. Még nem ok nélkülünk itt. Nem ok nélkülünk itt, annak, hogy néha az okot nem érezzük. Az emberek azt érzik, hogy a fény tengerében úsznak. A sötétség pedig az, ami az edénynek a tulajdonsága, ami a fényt hívja, vonza. Ez ébreszti föl a vágyat bennünk, a hiányt, hogy nekünk kell valami. Tehát nekünk a sötétséget kell éreznünk annak érdekében, hogy a fényt akarjuk megkapni. Tehát ez pont ellenkező módon működik. Tehát a fényen keresztül fedezzük fel a sötétséget, mi soha nem adunk ugyanabban a színben. Tehát minden egyes alkalommal fölül kell, hogy emelkedjünk önmagunknak, egyre nagyobb erejük kapcsolatban kell, a barátok szeretetével összeolvadnunk, és ez így működik. Tehát hatalmas ajándékot kaptunk a teremtőtől. Amit kaptunk, az a valódi létezésünk, amely a két erőnek megfelelően érzéket, amit Rav mondott. Tehát nekünk fokozatosan meg kell tanulnunk a két erőtes erőből, Rav. Mondva van, a fény egész addig folytatja az erőfeszítést, amíg meg nem jön a nappal, tehát amikor a dolgok fel nem tárulnak. Ezt láthatjuk, hogy lassan elkezdik a reggel, tehát jön a hajnal, egyfajta kis ragyogással kezdődik, később pedig majd megérkezik az első hatalmas fénysugár a napból, és akkor feltárul a reggel, ugye? Tehát mondva van, hogy a teremtő valóban egy
kivezette az embert a sötétség számvezetéséből, és a fénynek az ereje feltárul. Aztán egy újabb és újabb feltárások jelennek meg, amik nagyobbak, mint az előzőek, egész addig, amíg a teremtő a teljes felső irányvezető kaput ki nem tárja, és a világ minden irányából egyfelé vezeti az emberiséget, amíg fel nem tárul a megváltás mindenki számára. Ez valóban olyan, mint a hajnal. Tehát ez a fény úgy fog ragyogni egész addig, amíg a teljes nappali fény nem ragyog mindenütt, és a teremtő mindent annak érdekében tesz, hogy az igazak megkapják ezeket a fényeket, de azok, akik valóban igazolnak ennek a teremtőt és a teremtő tervét, hogy ezeket fokozatosan megváltsa, nem egyszerre, hanem fokozatosan. Ez olyan, mint az ember, aki a sötétségben ül, és a szemét hozzá kell szoktatni a fényhez, aki mindig sötétségben volt ugyanis, annak amikor a ragyogás megint felette, akkor először csak egy pici módon szabad felnyitni a szemét, mintha egy tűhegyén keresztül érkezne a fény, és akkor a fény az fokozatosan, de nagyon lassan növekedhet, egészen addig, amíg minden fény nem kezd az ember fölött ragyogni, ugyanannak kell lennie. Tehát a megváltás, a fénynek a megjelenése, a belső érzelmek feltárulása, a mindenféle cselekedetek megjelenése, az mind azért történik, hogy fokozatosan feltárja a fény önmagát. Itt pedig van egy kérdés, hogy a fény fokozatosan tárul fel, és nem egyszerre. Tehát milyen módon függünk mi ettől, hogyan függ a fény tőlünk, hogyan kell felgyorsítani a fejlődésünket, miért van ez így, hogy fokozatosan feltárul minden. Nem azért, mert mi terveztünk ilyen, hanem azért, meg kell egy valódi ok erre a feltárásra, egy belső ok. És hogyan tudjuk mi ezeket a dolgokat fontosan felfogni és megérteni? Mert nyilvánvalóan először mi ezt nem akarjuk, aztán megértjük, hogy szükségünk van rá, és aztán nem álltunk ennek a dolognak az útjába. Hogyan lehet mégis mindig egyre jobban felkészíteni magunkat arra, hogy a fény növekedni tudjon? Tehát látos kérdés, mondja rab még egyszer, hogy a fény miért fokozatosan tárul föl, és mi nem egyszerre? Tehát még egyszer a törésből kezdődik az egész. Volt egy edény, amely darabokra tört, ezt kell korrigálnunk, és miért tört ez a korrekció, miért nem egyszerre történik? Tehát miért nem van az, hogy retek sötétben ülünk, és akkor csak az összes fény megérkezik? Tehát megvan az edény, azt tört darabokra, és először, amikor megérkezik a fény, akkor nyilvánvalóan, ha nincs szűrő, nem vagyunk képesek a fényen egyáltalán dolgozni. Tehát nyilván ezek a legtisztább részek, amelyek a szűrővel tudnak dolgozni, ezek fokozatosan belépnek a korrekcióba, ezek a részei az edénynek. Egészen addig, amíg a fény helyes módon nem adja meg a lehetőséget, hogy az egész edény érzékelje. Az edény azért tört darabokra, nekünk fokozatosan kell kiépítenünk ezt, tehát ez olyan, mint akkor a napfény megjelenik a tökéletes sötétségben, akkor először nem látunk semmit. Tehát egyszerűen a fény megvakít bennünket, tehát itt valami nagyon hasonló dolog kell, hogy lezajlódjék. Tehát ami erről a képről eszembe jut, már bocsánat, hogy ezt mondom, mondja Kökős, tehát bejutott eszembe, hogy van egy folyamatos lassú emelkedés, és a fokozatosságot ez adja meg, a fénynek az emelkedése, és ez adja meg a folyamatos érzékelési lehetőséget is számukra. Tehát úgy tűnik, mondja a Kölkös át, hogy ez szándékosan lett így kiépítve, mert valóban nekem a kapnakarásból kell a tökéletes egoista állapotba kell eljutnom oda, le kell hámoznom az egót ilyen hagymarétegenként, hogy megértsem a fénynek az ellentétességét a sötétséggel, és mindig egy újabb réteget mozdítsak el, annak érdekében, hogy megértsem, hogy és helyes módon tudjam megragadni a fény.
A fény és a vágy az, ami a mi munkánk alapvető mozgatórugója, és minden alkalom, amikor jön a sötétség, akkor itt egy kiegészítő fényt ad hozzánk, és ilyen módon korrigálja a kapcsolatokat. Minden egyes alkalommal hozzáad valamit, tehát bennünket az A helyről a B helyre ilyen módon emel át, így fogjuk áthatni az egész világot, a szentségnek is értjük meg, majd, hogy nincs más rajta kívül, és ez a munkának a lényege. És időről időre újra és újra felfedezzük a kapcsolatokon keresztül, hogy nincs sötétség, kizárólag csak a fény van, és a fény hiánya, és egyszerűen vakok vagyunk, azért nem látjuk a fényt, tehát a kapcsolatnak a megnyilvánulása köztünk, így adja meg a teremtő feltárulását. Zohár. Mivel a teremtő meg akar adni nekünk a fénynek az érzékesét, ő akkor mindent tud akar adni nekünk. Ő valóban mindent tud akar adnunk, a törés az pedig egy eredmény, ahol minden, csak így tudunk elragadni, mi a törésnek vagyunk a részeit, és a kapcsolat köztünk fokozatosan tárul fel. Tehát kéz a kézben jár ez, tehát mi minél jobban összekapcsolódunk, annál tökéletesebb edényt tudunk megteremteni, a fény pedig egyre jobban korrigál bennünket, és akkor képesít ez bennünket nem csak arra, hogy összekapcsolódjunk, hanem arra is, hogy a fény minőséget megszerezzük. Így van, ezek a részek, mondja a srác, valóban bennünk vannak, és annak érdekében, hogy ezt a hatalmas fényt meg tudjuk ragadni, fokozatosan fel tudjuk tárni, nem egyszerre, nyilván. Tehát nekünk folyamatosan növekszik a fény, nyilván a feltáruló sötétség is a közedénybe. Mi nem érezzük az edényünknek ezt a mélységes sötétségét, lépésre kell föltárnunk, hogy valóban elfogadjuk ezt, tehát hogy magunkat ebbe az irányba tudjuk fordítani, egész addig, amíg meg nem értjük, hogy olyan edények vagyunk, akiknek az adakozás önmagában nem a szokás, nem az alapvető tulajdonság, de ki kell építenünk az edényt, és a kapcsolat felé kell irányozni, és ilyen módon kell a feltárulást folytatni. A fény önmagában az adakozás minősége, ez pedig egy ellentétes állapot és minőség a saját megszerzési minőségemmel, és hogyha ez egyszerre tárulna fel, a fogadatosság nélkül, akkor hatalmas szenvedést okozna. Én el akarnám utasítani ezt, mert olyan fájdalma járna. Ezért én azt várom, hogy ez a fény örömet tárjon fel a számomra, valamit, amit én vágyok, amit el akartam érni, ezért nekünk a felkészülési időnkben, nyilvánvalóan a köztünk levő kapcsolatban is, ami egy hosszú periódus, és nagyon sok erőfeszítést követel tőlünk, kölcsönös erőfeszítést, nyilvánvalóan ilyen módon kell kiépítenünk egy belső hiányt erre a fényre. Pontosan, ez így van. És hogyha a kérdés jól értettem, akkor a dolog lényege az idő felgyorsításában rejlik. Tehát hogyan tudjuk támogatni a korrekciót, tehát nyilvánvalóan ez az, amit nekünk meg kell tennünk valamilyen módon. Tehát Rav nagyon sokszor elmondta ezt a két ellentéteseket, kihangsúlyozta, ami a dolgok ellentétesében tár, ami a három tetején tárol föltemünk, a minél baruk, mi vagyunk azok, akik valóban a dolgokat előre felevihetjük. És nekünk valóban bele kell foglaltatni magunkat az egész világba. És mindenki velünk jöhessen ezen az úton, hogy mindenki érezze, hogy hogyan lehet előadni. Nyilvánvalóan nekünk állandóan emlékeznünk kell arra, hogy itt a korrekcióról beszélünk, és hogyha a korrekció mind egyszerre történne meg, akkor valóban, akkor úgy járnánk, mint a... Tehát, hogy mindig többet akarnánk, mint, úgy állnak, hogy többet akarnánk, mint amit használni tudnánk. Tehát nyilvánvalóan nekünk mindig annyi fényt kell kapnunk, amit még képesek vagyunk feldolgozni. Következő, tehát nézzetek meg, hogy hogy történt ez. Először mi történt addig, amíg egy-egy srác elkezdett járni Rav Lajtmannak a házához tanulni, most pedig nézzétek meg, mekkora szervezet lettünk, ez egy csoda, ami itt történt. Így van, tehát ez olyan, mint egy hatalmas edény, amelynek valóban állandóan növekedni kell, mint egy csecsemő, aki valóban rendkívül gyorsan növekszik. Amikor ugye az elején van a csecsemő, akkor bébételt kell kapnia, de biztosítani kell, hogy ez a csecsemő meg tudjon nőni, mert
Minél jobban összekapcsolódunk, minél jobban érezzük ezt, annál jobban növekszik az edény, és mi annál jobban vagyunk képesek ezt a fényt megszereznünk a teljes dicsőségében. Tehát nekünk fel kell gyorsítanunk a fejlődésünket, azáltal, hogy folyamatosan megpróbálunk összekapcsolni egymás között, a workshopokon, vagy tegyünk bármit, és meg kell próbálnunk a kapcsolat irányába fordulnunk, mivel ez egyetlen hely, ahol valóban nem a kérdést kell állandóan vizsgálgatnunk, hanem a fényt kell magunkra vonni. Valami más szeretnék mondani, tehát nem csak arról van szó, hogy a fény feltárja a kitöltést, hanem feltárja, és hogy kiadja a kitöltést. És hirtelen az ember elkezd érezni, hogy az a forrás jó és jóságos. Az egyetlen, aki valóban örömet akar nekünk adni, hogy valóban azt akar, hogy legyünk részei a folyamatnak, tudatosan. Zohar itt ül mellettem, és ahogy feltár nekem egy-egy mondatot, minden jobbá válik, minden ez a fényfogatós feltárlása. Így tárul fel a fény is, tehát nem éget ki bennünket, hanem mindig egy kicsivel többet ad. Tehát kis részekben, ami még lenyelhető, megemészhető, és mindannyian valóban a fénynek egy-egy pontjai vagyunk. Ugye Zohar Chicagóból jött, és hogy minden rajtunk múlik, ezt éreznünk kell. Tehát ilyen módon kell megtalálnunk azt a pontot, ahol valóban mindennek tudunk vizsgálni. Így van, ez a fény, az, ami dolgozik rajtunk, meg is változtat bennünket, nyilván valami belső minőségünket megváltoztatja. És hogy végrehajtsunk ilyen lényeges változásokat önmagunkon, hogy a megszerzésből adakozóvá váljunk. Ez egy hatalmas folyamat, ami az ember fejét tetejére fordít, és különböző teremtményé. Az eredetőtől különböző teremtményé változtat. Tehát senki nem tud egyszerre egy ilyen változást lemenedzselni. Ez valami, aminek gyengéden kell megtörténnie, finoman, és egy különleges változási folyamatban kell végigmenni, ahol a szándék változik meg először, amely szándékban megnyilván az embernek az alapvető természete. És arra van szükségünk, hogy fokozatosan önmagunkban akarjunk ilyen módon megváltozni. A kérdés az, most megérkezett egyik úr, aki eddig valahol dolgozott. A fénynek a sebessége, hogy a barátok mondják, a fény valóban körülvesz bennünket, és csak a közöttünk lévő kapcsolat az, amely folyamatosan növekszik, a fény körülvesz bennünket minden egyes alkalommal teljes dicsőségében, és kizárólag ennek eredményképpen érezhetjük a sikert és a kapcsolatot. Rav, hogyha a fény feltárulása a kapcsolattól függ, a köztünk, az intenzitás, a kapcsolat intenzitásától, minőségétől, akkor hogyan kell nekünk felkészülnünk arra a tényre, hogy több ezer barát érkezik és egyesülni akar velünk. Tehát hogyan kell elérnünk, hogy ne engedjük elillanni a szándékot a belső kapcsolatra vonatkoztatva önmagunkon belül, tehát hogy mindig valóban teljessé akarunk válni, teljesíteni a rendszert, és hagyjuk a fényt ragyogni. Tehát én nekem nem kell beszédre, ölelésre gondolni, nem erre gondoltam. Én most egy kicsit eltávolodnék a külső kapcsolatokról, nyilván tesszük ezt, de a szándékunknak állandóan arra kell fókuszálni, hogy a belső kapcsolat létrejön közöttünk, tehát hogy valóban a fény megadja azt a lehetőséget, hogy bármely helyen feltáruljon és ragyogjon fölöttünk. És hogyan tudom én az összes barátot ilyen módon fogadni, és hogy mindegyikünket egyetlen hatalmas, egységes vágyként érzékelni, amelyet a fény mozgat, kitölt, hogy semmilyen különbség nem lehet a vágya között. A fény olyan, mint a víz, mindent kitölt az edényben. Hogyan tudjuk ilyen módon összekapcsolni az edényeket és felkészíteni magunkat arra, hogy valóban egységre lépjünk, és mindenki, aki jön hozzánk, az részévé váljon ennek a hatalmas kölcsönös edénynek. Mit kell tennünk, hogy a kapcsolat intenzitását növeljük?
Tehát, hogy a fény, ami feltárul, valóban egyre jobban ragyog felettünk. És ezen a módon érezzük, és ebben éljünk. Tegnap, Rav, a legfontosabb dolog, hogy minden, amit teszünk fizikailag, amit szükséges fizikailag tennünk, az kizárólag azon alapulhat, hogy az a belső kapcsolat megnyilvánulásának kell lennie. Tehát tegnap Afrikából találkoztam valakikkel, akik látszólag és külsőleg teljesen mások, mint mi, a hátterük különböző, de hirtelen megéreztük, hogy ők egy elveszett pont. Tehát úgy kellett, benéztem a szemükbe, és én azt a szívelő pontot láttam, és az egészen fantasztikus volt, hogy a világ másik feléből jöttek emberek. A célfontossága az, hogy mindannyian érezzük, hogy egyek vagyunk, hogy valóban egy emberként egy szívvel tapadunk össze, és miután minden erőfeszítést megtettünk, hogy fenntartsuk ezt az edényt, és megérezzük, hogy ez edény rajtunk múlik, tehát hogy mindenki el tudjon gondolni, hogy valóban mindenki a maximumot tudja adni, hogy ezt az edényt mozgásban tartsa, teljességben tartsa, és akkor ez mind megtörténik. Nekünk minden alkalommal meg kell tisztítani önmagunkat, tehát hogy el tudjunk nyelni mindent a többiektől, annak érdekében, hogy ne akadjon el bennünk a fény, hanem kiáradjon belőlünk a fény, és itt kezdődik majd az, ahol megértjük a szíven lévő pontok kapcsolatán keresztül a barátoknak a működését egyre mélyebben, hogy mit miért csinálunk, mivel a fény Izrael és a Teremtő egy, tehát nyilvánvalóan a cél a Teremtő, nekünk emlékezni kell arra, hogy mindaz, amit teszünk, az kizárólag a törésből a kapcsolatban való átvezetés érdekében történik, tehát nekünk így kell mindent megvalósítani. Zohár, Chicagóból, tehát nekünk nem szabad elveszíteni semmi lehetőséget, egy pillanatra sem. A Teremtő az, aki ilyen pillanatokat adott nekünk, és azt mondja, hogy oké, itt van a feltárulás, adok neked egy lehetőséget, élj vele. Tehát adok neked egy olyan mennyiségű embert, olyan hatalmas hiányt, gyere el a kongresszusra, ők is jönnek, a világ másik feléről idevezetem őket, és az emberek, ahogy Dani mondta, valóban Afrikából és minden más országból idejönnek. Vannak ember, akik Petra Tikvából jönnek, innen, a szomszédból, mégis hatalmas erőfeszítéseket tesznek, hogy önmagukon lépjenek túl. Ez se kisebb munka, mint Afrikába idejönni, ezért hatalmas ajándék vár itt egymásra, hogy valóban egyszerűen nem szabad elveszítenünk ezt a hatalmas lehetőséget. Meg kell ragadnunk a kapcsolatnak az erejét, az egységet köztünk és a Teremtő között, hogy a kapcsolatunk keresztül maga az Isten táruljon fel, a Teremtő a fénnyel töltse ki a kapcsolatunkat. Magától értelődően itt történelmi állapot előtt vagyunk, egy történelmi eseménytől fog következni, ezt így kell elfogadnunk, és minden barát, aki jön, az annak érdekében jön, hogy kapcsolódjon, és mindannyian tudjuk, hogy ilyenfajta kongresszus nem történt máshol, csak nálunk, a minél baróban, és mindaz, amit mi teszünk, azt a kapcsolat érdekében tesszük, a fény feltárulásáért. De nézzed meg a barátokat, ha ránéztek a barátokra, akkor nyilvánvalóan azért ügyne mindenki, hogy a kapcsolatot elfogadja és erősítse. Következő. Alapvetően egy felelősségérzetet ad ez. Tehát olyan, mint amikor egy ilyen üvegházban vagyunk, ahol minden barát, aki jön, a tengeren túl vagy Izraelben, minden egyes ember, aki belép ebbe a hatalmas, közös, kölcsönös képbe, azokat meg kell mindennek tartani egy közös szándékban. Egyszerűen meg kell tanulnunk szeretni egymást, és az egymás közötti viszonyt úgy kialakítani, hogy mindenki megkapja reformáció fényt a szükségszerűségnek megfelelően, amire szüksége, vagy mindenki, aki belép ide, az azonnal érezze, hogy mit jelent ez a hatalmas környezet, hogy nincs más választás. Be kell ebbe lépni. Hogyha nem teszem meg magamért, aki kérdezze meg értem, másfelül viszont nekem
a helyes szándékkal kell cselekednem, amely a lenullázódással kezdődik, és ha nincs más rajta, kívül érzésével. És mindegyünknek éreznie kell, hogy a többek az én részeim, és hogy így kell alkalmassá válnunk, hogy tudatosan tegyünk meg dolgokat, és nekem úgy kell dolgoznom, hogy nincs más rajta kívül, tehát mintha minden rajtam múlna, lenullázódás, nincs más rajta kívül, és ez az a mód, ahogy cselekednünk kell. Én félek, mert az, amit tennünk kell, azt kívánja tőlünk, hogy folyamatosan a szándékok területén végezzünk elfejtéseket. Emlékeztek vissza rá, amikor Rav adott nekünk egy feladatot, az egyik kaján, hogy tartsuk meg a szándékot az egész étkezés alatt, és a barátok mondták nekem, hogy képtelenek ezt megtenni, és a kaja végén azt éreztem, mintha én egy maratont futottam volna, iszonyú erőfeszítést kellett tennem. Ez a három nap az halálos volt, és ez most is ebben a három napban engem félelmet ölt el, hogy milyen erőfeszítést kell megtennünk. Így van, mondja Denit. Nyilván ugyanakkor van egy hatalmas privilégium, egy órási lehetőség. Tehát egyszerűen oda kell figyelnünk, jönnek a barátok, mindenkit egy magasztos emelkedett szellemiséggel fogadni, mindenféle félem nélkül fölül kell emelkednünk a problémának, mert ez a teremtő, aki egyszerűen fölráz bennünket, és akkor együtt könnyedén megtesszük ezt, és emlékezni kell az összes beérkező barát, azok csak azért jön, hogy egy hatalmas belső sóvárgásra összeolvadjon velük. Tehát, hogy átörjük a határvonalat köztünk, az elválasztó falakat, éreznünk kell, mennyire tudunk összekapcsolni. Nyilván ez úgy néz ki, mintha nehéz lenne, másról viszont ez még talán egyszerű. Tehát nekünk egy belső erőt kell éreznünk, amely nem szabad, hogy elengedjen bennünket. Ugyanakkor érezzünk az ellenerőt, amely nem engedi, hogy összekapcsoljunk. Tehát hogyan érezhetlek benneteket? Hogyan tudok szeretni benneteket? Hogyan tudtok ti szeretni engem? Hogy egyszerűen akarni kell. Ennyi. Ez az első és legfontosabb dolog. Tehát közeledünk a kongresszus felé. Különböző dolgok jutnak eszembe, mondja srác, a felkészülés tekintetében, tehát nyilvánvalóan egyszerűen el kell mélyítenünk a kapcsolatunkat egymással, ez a legnagyobb dolog, és ebben a kapcsolatban föl fogjuk fedezni a teremtőt, mert csak ez a kapcsolat adja a megoldást, minden filozofálgatás az üres ehhez képest, tehát nekünk így kell ebben lenni, valójában nincs semmilyen erő, csak a barátok, és így fogjuk felfedezni a teremtőt. Így van, mondja Zohár Chicagóból. Tehát egyszerűen hagyni kell, hogy az emberek belépjenek a szívünkbe, mi meg belépünk a barátok szívébe, azért, mert akkor automatikusan egyfelől érezni fogjuk, hogy mit kell tennünk, másfelől érezzük a fontosságot és a felelősséget a lehetőséggel kapcsolatosan, ami előttünk áll. Tehát másfelől pedig lusta disznók vagyunk, mondja az Zohár, és egyszerűen nekünk állandóan benyomásokat várunk, nem akarjuk megmászni a falat, ami velünk szemben van, nem akarjuk lerombolni se. Tehát nekünk fel kell adnunk ezt a lustaságot, és együtt meg kell tennünk mindent, amit tudunk. Így van, tehát ez arra emlékeztet engem, hogy a kökös át, mint amikor vezetni tanultam. Tehát először le kellett ülnie, aztán írni egy vizsgát, vizsgatesztet. Ugyanezt érzem most. Tehát mi éveket tanultunk, most pedig jön a vizsga. A kongresszus lesz a vizsga, az a hely, ahol nekünk be kell bizonyítani, hogy a kapcsolat ki tudjuk építeni, amiért tanultunk, amiért a barátok a világ minden tájáról idejönnek. Ez, hogy összekapcsolódjunk és felfedezzük egyet a teremtőt. Mindenkinek ez a sóvárgás kell legyen a szívében. És hát nyilvánvalóan ez egy új érzés, mindenki régóta tanítvány, és a tanítást kell meglelnünk egymás között, azt, amit Rav adott nekünk. Ez egy hatalmas lehetőség. Nyilván a kongresszus már elkezdődött, mert már hosszú ideje megy ez, mondja srác. Tehát nem az ő következő héten fog dátumilag megtörténni, de már régóta fut bennünk. Így van. A kongresszus egy eredmény, mondja srác, egy eredmény, ami előzetes munkánk és erőfeszítésünk eredménye, amit egész évben végeztünk. Most pedig eljutunk az a ponthoz, ahol valóban igazándiból megtudjuk tenni azt, amit Rav tanított nekünk, hogy valóban, amit a kabbalisták javasoltak, generációkon keresztül leírtak,
Nekünk el kell jutnunk az a ponthoz, ahol valójában láthatjuk az összeolvadást, a kapcsolatot, a leckéknek az egyre emelkedő szintjét, ahogy az elmúlt hetekben Rav vezetett bennünket a Sinai hegy irányába, hogy valóban hatalmas belső izgatottságot adott nekünk afelé, ami történhet. Tehát tartsuk meg egymást, szeressük egymást, és amennyire csak lehetséges, maradjunk kapcsolatban, és legyünk teljesen felkészültek arra, ami történik, hogy valóban jó eredményt érjünk el, nem magunk számára, hanem sokkal inkább az egész világ számára. Az egész világot át akarjuk mosni ezzel a hatalmas fénnyel. Tehát mi egy igazi, valódi változást szeretnénk a világban elérni a saját váltásunkon keresztül. A reformáló fény a kulcs, mondja Kökös. Tehát amikor megpróbálunk megragadni, és nyilván a kegyelemnek, az ítélet, ugye van ez az ítélet, egy óriási ima van, hogy jobbomon Mihael, balamon Gabriel, hátam mögött Uriel, szemben velem Rafael. Tehát ez az, amikor felismerjük, hogy a természet erői körülölnek bennünket. Rav. Van-e kérdésetek? Krisztián mi London soel. Ha nincs, akkor menjünk tovább. Londonból kérdezi valaki, nagyon sok barát, aki nézi a kongresszust, egyedül van. Mit ajánl nekik ön? Mit kell nekik tenni? Bármilyen messze ér is az ember, biztosítva kell lenni annak, hogy kapcsolódjon velünk. Meg kell próbálni nem megfeledkezni senkiről. Tehát mindenkire szükségünk van. És valóban nagyon fontos, hogy mindenkit magunkhoz kapcsolódjunk, az egész világcsoportot. Az utolsó egy darabját is. Úgy kell gondolkodnunk, mondja a hogy senki nem fog hiányozni. A Teremtő egyre közelebb kerül hozzánk, és ez csak akkor működik, ha az edény is közel van hozzánk. Ha összekapcsolódunk, mondja a egy olyan fajta módon, ahol jelöljük a szükséges intenzitását az ő feltárulására. Ezért gondoljuk végig, hogy ez a Krisztián, aki írt nekik, és a többiek, valóban a különböző legtávolabbi helyekről hogyan érezhetik azt, hogy hozzánk van kapcsolódva, és hogy meg tudjunk tenni mindent, és hogy valóban egy kölcsönös kapcsolatba tudjunk kerülni vele is, és mindenkivel, aki néz bennünket, hogy valóban a mi kapcsolatunkat érezze, és minden egyes alkalommal hozzánk kapcsolódjon. Még akkor is, ha nem tudott eljönni, de akkor is próbáljon meg velünk lenni. Nekünk egyszerűen össze kell kapcsolódnunk. A különböző médialáncokon keresztül. Én el tudom képzelni, mondja, hogy tudjuk ezt megtenni. Nyilvánvalóan ez nagyon zavaró lett, aki egyedül most valahol, és egy elveszettség érzése van. És ez szégyen, ha nem tudjuk ezt az érzést átadni az embereknek. Eli kérdezi Mexikóból, mi a szívem mélyéről minél jobban megpróbálok a másokkor egyszer imádkozni. Én mindig azt érzem, hogy tulajdonképpen magamért dolgozom. Hogy tudok ebből az ördögi körből kikeveredni? Hát ezt én nem tudom megmondani, mondja rá. Komolyan mondom, nagyon nehéz ám ez. Én csak egy dolgot tudok neked mondani. Aki minden nap eljön a leckére, aki nem jött minden nap a leckére, azt Ramos nem vette figyelembe, mondja Ra. Tehát gondoltok bele, hogy volt, amikor válaszolom egy héten egyszer ott leckét. Az Zohár könyvéből. De volt, amikor Jeruzsálemben nem nagyon lehetett járkálni se éjszaka. Otthon kellett maradni mindenkinek, és egyszer egy héten tudtak csak összejönni, mert biztonsági okokból.
hiszen Jordániához tartozott Jeruzsálem. Tehát ezért, akik messze élnek, azok a leckéhez nem minden alkalommal kapcsolódnak. Néha jönnek, néha nem. A kongresszusra is vagy el tudnak jönni, vagy nem. És akkor megkérdezik, hogy mit kell tenni. És erre azért nincs válaszom, mert nem tudom, mindenki megtettem minden. Minden lehetőség megvan, minden leckére föl lehet jönni. Minden le van írva a könyvekbe. Egyszerűen meg kell tenni. Az edény felkészítése nélkül nem fog tölteni semmi. A fény teljes nyugalomban van, nyilván az Enszó fényében állunk. Az Enszó fényében vagyunk. Amit érzünk, meg elérünk, az mindig ne jön. És mindenki a saját egyének megfelelően fog érzékelni. Ezért a kérdés, pontos a kongresszus előtt, hogy mit kell tennünk. Ne tegyetek semmit másképp, mint ahogy tettétek eddig. Aki nem járt el a reggeli leckékre, aki nem vett részt a reggeli leckékre, az hiába jött el a kongresszusra. Tehát minden attól fog függeni, hogy az ember hogy számolja el az életével az Istennel való kapcsolatot. Én nem mondom, ez egyszerű. A Teremtő mindenféle zavarokat készít el a számunkra, amiket túl kell kerülnünk. És ha jól számoljuk, akkor valóban helyes érzékes tudunk lenni, és akkor a fény megjelenik, és a Teremtőnek a cselekedetei megadják nekünk a lehetőséget, hogy túllépjünk a nehézségeken. Hogy valóban valamilyen mértékben túllépjünk, és amilyen mértékben ez sikerül, akkor a fény jön, és újra érezzük az előadást. A Teremtő mindig zavarokat küld ránk, és nekünk. Arra van szükségünk, hogy ezeket a zavarokat a fény megszerzésére fordítsuk. Még. Ennyi. Igen. Fordítás. Тему в начале урока об объективном восприятии реальности. Tehát a lecke elején a valóságérzékelésre mondott néhány szót ön. אמרת שאם אין מצב רוח, אני כאילו מסתכל על עצמי, וזה בא מתוך, החושך בא מתוך האור. אין פני מדיוק עושה תלניק יור הנגולת בן. מאיזה נקודה אני צופה על עצמי? מרת תונו כדי שוטט שק בו לערד, הפיין, הפיין בו מג... הפיין היא היה פרק שוטט שק. אקור הוד כאן כאן היה שם מגביש גלום, מי נפל... מי נפל כאן כאן גל מוניה רב מושא יוגו. מי הלוד פליברד ניק, מי פלקל ניק. מה אני צריך להכין? Tehát mielőtt én felkelnék, mire kell felkészülnöm? Mielőtt elmennék, aludni kell felkészülnöm. Tehát nekem azt arra a pontra kell készülnöm, amikor felébredek. Mit jelent ez? Mi az, ami fölébreszt engem? Tehát mielőtt én éreznék valamit, mielőtt elaludnék, mielőtt belezolnék az alvásba, meg kell éreznem, hogy milyen lesz a felébredés. Érzed ezt a pontot? Tehát még nem aludtál el, de már érezned kell, milyen érzés lesz a felébredésben. Ugye milyen nehéz? Hát nagyon nehéz erről beszélni, ha nem érzed. Oké, mondjam, akkor másképp mondom. Tehát mintha már látszólag alszom, majd pedig elkezdődik a felébredés. Mit érzek, mi az, ami elkezd nekem felébreszteni? Én elkezdem érezni a világot, amelyet a Teremtő körém vetít. És én fokozatosan abban az érzékelésben vagyok, amit ő ábrázol nekem. Nincs a Teremtő ábrázolásán kívül semmi, amit érzegetnék. Kizárólag az a kép, amit ő ad nekem, ami a Teremtő által érkezik el hozzám. Az egy érzékelés vagyok, a testemen keresztül érzékelem ezt a világot, amely kívül áll rajtam. És ez az, amit a Teremtő oda akart nekem adni, hogy érezzem, annak érdekében, hogy
mindent összekössek ehhez a képhez, hogy kilépjek önmagamból, hogy megértsem, hogy valóban mihez kell kapcsolódnom, és akkor képesek vagyok mindent neki tulajdonítani, történjen bármi. Ez az, ami nekem keresztül kell vinni a napomat, egész addig, amíg elmegyek lefeküdni, és amikor elmegyek feküdni, aludni, akkor nekem magamat arra kell készíteni, hogy miután én elaludtam, vagy felkeltem, akkor ugyanabban a gondolatban legyek, mindenben elaludtam. Az Isten világát látom, és őt magát akarom érzékelni. Как не запутаться, откуда я делаю расчет? Вообще у точки, что есть разум, или вы же говорите, это расчет. Из какой точки я делаю расчет? Én nem akarok összezavarodtam, tehát milyen pontból kell ezt a számítást elvégezni, amit ön mond? Tehát, ha én oldalról nézem magam, akkor én nem zavarodok meg attól, hogy magamat nézem. Mi az a helyes pont, amelyből nekem ilyenfajta vizsgálatot kell tartanom? Hogy ne zavarodjak bele őket az első percbe. Nem tudok többet mondani, erről a pontról beszéltem. Tehát van egy pont, én és a világ kapcsolata, és amikor én érzem a világot, önmagamat a világon keresztül érzékelem, tehát mondjára, én és a világ ilyen módon mind a teremtő kezében vagyunk, ugyanis ő ábrázol egymásnak bennünket. Tehát arra van szükségem, hogy én abban a gondolatban legyek belefoglaltatva, hogy amit ő ábrázol nekem, ez az első és az utolsó pillanatok kezdve, ez az érzés kell, hogy kísérjen engem. Így kell magam beállítani, kalibrálni. A kérdés pedig az, hogy mit akar ebben a képben mutatni nekem. Hogyan kell ezt kezelnem, hogy kell őt megértenem, mi az, amit el akarok érni ebből a képből, amit ő adott nekem, amit ő mutat nekem. Ez a munkának a lényege. Én ebben a kezdőpontban vagyok, amin keresztül felébreztem magam, tehát nem szabad a másképp hozzánem ez, csak és kizárólag, hogyha én ezen a módon ragadok meg minden, amíg elmegyek a fürdőszobába, vagy a mosdóba, vagy különböző dolgokat teszek, felöltözök, bevágom az első kávémat, leülök egy kicsit a számítógépemhez, és így kezdem el a napomat. Tehát, hogy fokozatosan, folyamatosan ebben a pontban vagyok, és így ez a kiindulási pont, lényegtől, hogy mi történik, minden a teremtőtől jön. A komputer is a teremtő, mondja, olvasom a cikket, amit le van írva, ahogy én megértem a teremtő, ami bánt engem, vagy aminek örülök, az is a teremtő. Én egyszerűen hozzákapcsolódok minden egyes érzésre. Mit jelent az? Legyen az korrekt, vagy helyes, vagy helytelen megközelítés, mindenben őt kezdem el érzékelni. Na de ez azt jelenti, hogy mindig ugyanabban az értelem vagyok, meg érzelemben mondjam. Oké, rendben van. Tehát még nem érzed ezt, hogy minden egyes pillanatban egységes érzékelésben vagy az Istent illetőleg, de legyél ebben, ez a lényeg. Arra vából kérdezi valaki. Az utolsó néhány napban volt az az érzésük, hogy valóban, mint a két workshopban egy időben, egy workshop köztünk és egy belső workshop, ami pedig bennünket a belső munkára irányoz. Hogyan tudunk ezt a két dolgot egybeolvasztani? Nem értem, magyarul. Tehát van egy workshop köztünk, amikor itt beszélünk és ülünk. Ja, hát ez történik itt, igen. Ami történik itt a workshop alatt, és valami meg én meg keresztül, amit önmagamon belül érzek. Tehát hogyan tudom én ezt kombinálni, ezt a két dolgot egyé? Hát ez még nincs teljesen összekapcsolva, mondja, ez igaz. Hogyha az ember nem érzi ezt egynek, nincs is egyben.
De hát ezt össze kell kapcsolni, ez a lényege annak, hogy ami belül van, az kívül van. Hogyha én egy dolgot érzékelek, és egy más dolog történik velem, az nem jó. Pedig sokan élik így meg. Tehát nekem amennyire egységes a barátokhoz kell kapcsolódnom, és abba kell beolvadnom, mint egy részeg, mondja Rav, mindenféle kritika nélkül. Különben én nem érzem azt, ami történik. Akkor ezt nem hívhatjuk beolvadásnak. Igen. Orosz kérdés. Denis, Moszkvából, hogyha a workshop során gyűlölet tárul fel két barát között, hogyan vagyunk mi képesek mégis a szándékot megtartani a workshop során? Na, mit gondoltok, magyarabb? Mondjuk Rabbi Simon barátai ülnek együtt, képzeljétek el, akik a Zohárt írták, ők a Garde Acilutban vannak, a Mohasztima árad rájuk. Ez egy nagyon magasztos szint. És feltárul a teljes teremtés a számukra. Micsoda érzékelés, micsoda mély megértés, micsoda hatalmas profán érzés. Majd hirtelen feltárják a gyűlöletet és az utálatot egymás között. Miért is? Egyszerűen... Valaki négy, mondjuk 4:35, most már 4:35-kor érkezik meg hozzám, és akkor engem felidegesít, gyűlölni kezdem, és egyszerűen nem tudok kilépni ebből a gyűlöletből. Tehát valamit csinál valami, 5 percet késett valaki, és azért agyon tudnám csapni. Én vártam rá 5 egész percet, mondja rá. Micsoda sértettség a büszkeségemen. Én tudom, hogy ez az én büszkeségem. Hogy mert ő engem megváltakoztatni, engem, én mégis végig is akarom gondolni, ezt egyszerűen agyon tudnám ütni. Agyon tudnám ütni, mondja rab. Hogyha adnának egy kést, akkor itt helybe fölkockáznám. Lemészárolnám, mondja rab. Na, akkor mit kell tenni? Közben meg az Isten kutatjuk együtt. Mit kell tennünk? Benneteket kérdezlek ám, fiúk. Mit tennének Rabbi Simon barátai, ugye a Zohár írói, egy ilyen helyzetben? Mit tennének? Na, mit tennének ők? Mit kell tenni nekünk? Hogyan vagyunk képesek ezt korrigálni? Tehát ők pontosan értik, hogy a korrekció kizárólag a reforma fény segítségével lehetséges. Tehát ez nem úgy működik, mint a óvodában, hogy kacsáltak összes minden rendben, ezt nem mondja rá. Mi korrekciót akarunk, korrekciót. Ez nekünk cselekedetet kell végrehajtanunk, erőfeszíteni, és egymás között kell erőfeszítéseket megélni, hogy a reformáló fény megjöjjön, és végrehajtsa a korrekciót. Arra van szükség, hogy magunkat ilyen módon a korrekció irányába tereljük. Nem mi csináljuk a korrekciót, tehát nekem arra van szükségem, hogy a felső fény hogy fog engem befolyásolni, milyen módon. És hogyan tudom én ezeket a dolgokat pontosan végrehajtani? Hát ez a bölcsesség. Ez az, amit nekünk tenni kell. Ezt tennék el Rabbi Simonék, ezt kellene tenni nekünk is. Tehát először is arra van szükségünk, hogy megismételjük azt az elkötelezettségünket, hogy arvútban akarunk lenni. Ez a belső szövetség. Tehát, hogy én hirtelen elkezdem felfedezni,
hogy én utálok valakit. Hol van név? Ah, név ott van. Oké. Okay. Tehát hirtelen elkezdem utálni mivet, szegény, mindig ő a rossz példa. Akkor nekem fel kellett ezt fedeznem, ezt kell látnom. Nyilvánvalóan persze mondta, hogy valaki, hogy én nem tudom, valami történt, és nagyon utállak. Nyilvánvalóan akkor a probléma nem az enyém vagy az övé, hanem a teljes tízes köré vagy a világcsoporté. És ez nem is egy probléma, mondja rám. Mert a következő például azt mondom, hogy tudod, utállak. És ennek örülök, mondja rám. Azért, mert feltárult a gyűlölet. És akkor a többiek mondják, hogy tényleg? Az is, akit utálok. Na, akkor elmondom neked, hogy én is ezt érzem. Agyon tudnának ütni. És akkor egyszerűen elkezdjük invertálni ezt egyfajta célszerűség alapján. Hogy a fény nem ok nélkül tárta ezt fel. És a gonosz feltársa mögött egy óriási boldogság ragyog fel. Ezért kellene így lennie. Minden attól függ, hogy az arvutot meg tudjuk élni egymás között. Mert végső soron mi nem vagyunk gyerekek, vagy utca emberei, akik valóban különböző színekre festik magukat, rózsaszínre a világot maguk körül. Mindenféle mórikálnak a viselkedésében egymás irányba. Hiszen honnan jön ez? Ugyanabból a pontból, ahogy fölkelek reggel. A reggel azt érzem az ágyban, ahogy fölültem, hogy az egész kép, amit magam körül látok, erről a fikciós világról, ebből a képzetbeli világról, a teremtőtől árad, és akkor fokozatosan és folyamatosan abban az érzésben kell lennem, mondja rá, hogy ezt az irányt, ezt a kapcsolatot teremtővel fönn kell tartanom, és mindent neki kell tulajdonítanom, és mindenben hozzá kell fordulnom. Tehát nekem azt kell kívánnom egész nap, hogy ez a kapcsolat megmaradjon köztünk, és minél több barát fordul ide, minél több barát kapcsolódik bele az egyetértésünkbe és a szövetségbe. Ilyen módon a gyűlölet, mint szakadék a köztünk levő kapcsolatban, a távolság, és minden dolog, amit feltárul, könnyebb lesz korrigálnunk. A sebesség, amit, ahogy előre haladunk, az változható ilyen módon rendkívüli sebessége. Nincs neki szavaim. Én el vagyok ájulva. Minden áldott nap, mondja, olyan, mintha 1000 nap szágodott volna elni. Nem látjátok ezt, mondja, én igen. Órián, és ugyanakkor pedig hónapok teltek el, annyi, hogy bármit változtatok volna. Itt egy óra nem telik el. Igen, mondja rá. Orosz kérdés. Tehát amikor valami ilyesmi történik a tízes körben, mondja Kostya, két barát nem tud ezen a gyűlöleten túllépni. Hogyan segítheti a többi? Mire gondolsz? A többiek hogy segítik ezt? A többi 8, ugye? Pofon vágjátok őket. Egyszer össze kell kapcsolódnotok egymással. Tehát ugye, hogy mit tudok érteni, valaki, én vezetném az autót, de valaki meg a elrontott a sebességváltó. Tehát akkor meg kell állítanom őt. Oké. Ez világos, hogy a Kostya. Tehát mindenkinek valóban ugyanezen kell dolgozni, hogy ezt kell kérni. Egy szándéba kell lenni. De hogyan tudjuk ezt a munkát együtt megtenni? 3-4 barát, hogyan tudjuk segíteni annak a kettőnek, aki meg tudná folytani a másikat? Hogy ez hogyan tudjuk ezt koordinálni egymás között? De hát hogyan tudunk kilépni ebből az állapotból? Hát olvassunk egy Tórát, mondjuk, például. Tehát egymás között valóban kapcsolódjunk össze.
Minden egyes alkalommal újabb és olyan problémák, zavarok tárulnak, minden alkalommal ki kell egészítenünk ezt a kapcsolatban, minden alkalommal ugyanarra a helyre kell bekerülnünk. Tehát ez a törés feltárulásának a módszere, semmi új nem tárul ebben föl. Hogyha most elkezdjük érezni, hogy én utálom Nivet mondjuk, akkor ez a gyűlölet mindig ott voltam, csak nem tárult föl. A fény megjött, beásott a mélységbe, és feltárta nekünk a törést, hogy Úristen, mi van ő mellettem, hogyan tudnám ütni, és most akkor eljön az az idő, hogy valóban be tudom irányozni a gyűlöletemet, már tudom, hogy őt utálom, és akkor én boldog vagyok, minden törésvét, ami feltárul, olvassa közben, Jani, mert mennyire kell hálát adnom a törés feltársa miatt, ami még nem tárult fel eddig, és azért, mert az elrejtett törés az reménytelenséget áraszt, tehát senki nem mondhatja, hogy amilyen nincs, de ami föltárul, az kétségtelen ott volt már, azt megelőzően is, csak el volt rejtve. Ezért én boldog vagyok, hogy feltárult, ami feltárult, mert ilyen módon tudom megváltoztatni az okát annak, ami feltárult. Így van, mondjam, ez a lényeg. Tehát ebben semmi új nincs, tehát mi nem mondhatjuk, hogy ez új. Nem, a törés az megvolt, azon nincs semmi változtatni való. Tehát egyszerűen a tudás fáját, ha megnézitek, az áll velünk szemben. Amit nem tudunk még korrigálni, az is mindig fel fog tárulni. Mindig egy olyan réteget kell korrigálnunk, amit tudunk korrigálni. És amit feltárul, azt boldogan kell fogadnunk, mert olyan, mintha a múltban lévő hibát képesek lennétek látni. Tehát érezzétek, hogy hogyan kell ez, tehát a hétköznapi embereknek a megközelítésétől ez teljesen különbözik. Érezzétek ezt. Hát valóban így van ez. Hát az hétköznapi ember menekül ezektől a feltársuktól, meg örülni kell, hogy örüljetek neki. Tehát mindenütt a munkátokban, a lakásotokban, az otthonatokban, minden, ami feltárult, az törés, és ebben a törésben bármi, ami feltárult, az hálába kell fogadni. Tehát még a látszólag, a látszólagos korrekció sem korrekció, mert minden, ami feltárult, az a törés. És ami úgy néz ki, hogy valami tök kasi dolog tárult föl, az sem az, az is egy törés, azt is figyelni kell. Mindig a törés jön először, és utána jön a korrekció, semmi új nincs ebben, magyarabb. Törés, és minden más, az a feltárulás a törésnek. Ez a mi világunk működése. Aki nem látja ezt, az nem látja ennek a világnak a működését. A törés tárul fel. Azt látjátok, hogy miért tört el az egész. A feltárulásnak ez a lényege. A mi világunk ebből a két részből áll. Törés, és a törés feltárulása megértése, és amikor ez minden érkezett, akkor lehet korrigálni, semmi új nincs a nap alatt. A szövetségről szeretnék valamit kérdezni. Érdekes oroszul ez a Soyuz, a szövetség. Abban a pillanatban, amikor mi aláírtuk a szövetséget a 10-es körökben Szentpéterváron, azonnal kiderült, hogy mennyire nehéz ezt megkötni. Halálosan nehéz volt. Ez nagyon egyszerű cselekedet volt, amit kellett tennünk. El kell jutnunk a leckékre, és órákat próbáltunk ott beszélni. És egyszerűen együtt akartunk érteni abban, hogy kössük már meg ezt a szövetséget. De az EU nem engedte ezt, egyszerűen megőrültünk. Amit tenni tudtunk, az valami nagyon egyszerű dolog volt, egymást hívogatjuk, hogy eljöjjünk a leckére. És abban a pillanatban, amikor elkezdtük ezt tenni, azonnal megéreztünk, amikor beleültünk az autóba, együtt jöttünk, akkor éreztük, hogy Úristen, milyen nehéz ez, és minden a világ közöttünk, mint a fejezetére állt volna. Na, mosolyog. Ez a fajta csoda, amiről beszélsz, ez valóban az egód, ez a csodám. Ez jó, hogy valamilyen módon érzékelitek.
hogy elértetek valami fajta kapcsolatot egymás között, de valójában látotok-e, én van olyan ember, aki elhagyna a házát, nem hogy beül az autóba, az, hogy még valahol elmenjen a leckére, az ego megállítja, micsoda a zavar, borzasztó zavarok jönnek meg, és az egy bizonyos spirituális erők, melyek nem engednek bennünket egyesülni. Még a legegyszerűbb módon is megakadály ezeket. Tehát valaki az úton halad, bármi is történik, az az mi előnyünket szolgálja. Ha egy csoportban vagytok, nyilván minden egy korrekcióvé válik, ha a csoportban tesztek, a csoportban harcoltok a törés ellen. És a csoport a megoldás. Bármit tesztek otthon, a nagy csoda mindig az egótól jön. Hogyha túlléptek ezen, és korrekciót léptek, akkor bizony nagy korrekciót fogtok érni. A kérdés az, tehát a kérdés az, hogy helyes módon tehetétek ezt, vagy nem? Tehát a lényeg az, hogy nektek minden egyes pillanatban, minden egyes cselekedet ennek kell alárendelni. Amikor autóban ültök, amikor eljöttök ide, amikor bármit tesztek, a teremtő erejét kell éreznetek, amely dolgozik rajtatok, és egyszerűen belül őt akarjátok feltárni, és érte akartok dolgozni. Tehát mindig ezt kell hozzáadni, és akkor hirtelen meglátjátok a módot, ahogy feltárhatjátok őt. Na de egyszerűen tudunk egy ilyen szövetségeket egymás között, itt és most persze. Tehát az, hogy mindenki érezze ezt a szövetséget, jönnek az új fiúk, az új srácok még jönnek, de én most nem erről beszéltem. Ezért kell, mikor reggel fölkelsz, neked rögtön minden cselekedetet arra irányozni a nap folyamán, amiről beszéltünk. Tehát nincs egyetlen cselekedet, sem gondolat ebben a világban, vagy az, hogy ez a világ hogyan működik. Csak és kizárólag arra szabad irányulni, arra a belső komputerre kell fókuszálni, mint a teremtő helyzettel ebben a rendszerben, hogy mi részt akarunk venni, bele akarunk kapcsolódni ebben a teljes folyamatban, egy olyan módon, magyarak, hogy mi valóban partnerei akarunk lenni az Istennek. És akkor meg fogjátok látni, hogy nem is gonosz tárul föl, hanem minden azért tárul föl, hogy feltárja a cselekedetek sorozatát, amin keresztül valóban megtalálhatjátok a cselekvő, az egyetlen cselekvő erőt. És akkor mi a mostani életnek a formáját egy sokkal belsőbb életbe kapcsoljuk át, ahol az értelem megakad, és a belső ereje a valóság építésnek elkezd dolgozni. Amikor nem a külső értelem dolgozik rajtatok, hanem a belső látás. Én szeretném megérteni a folyamatot, hogy ez működik, tehát mi ülünk a tízes körben, és alá kellünk írni a szövetséget, tehát mi tudjuk, hogy a teremtővel beszélünk, látjuk a barátainkat, valóban Jassi Jobbizen Kizmát, és minden mást. Így van. Neked mindenek előtt belül kell készen állni erre, és aztán majd a teremtő összekapcsolva ezeket a közösen is készen álltok erre. Ezen a módon tudunk előre haladni. Ez, mi erre készülünk. Nyilvánvalóan van még a péntek, szombat, vasárnap, hétfő, amikor fel kell készülnünk egy olyan módon a kongresszusra, hogy valóban elég erőnk legyen, és megértésünk, következetességünk, hogy minden alkalommal arra tudjunk fókuszálni, hogy értjük el azt az állapotot, amit Arvudnak neveznek, annak érdekében, hogy valóban feltárjuk a teremtőt, hogy valóban egy paktumot kössünk vele, és nyilvánvalóan vele kell együtt lennünk, ez egy belső kötelezettség, amit meg kell tartanunk egymás között, a felső erőt nem kell ebben figyelembe venni. Ez az, ahogy ennek történnie kell.
Oké, mondja, én remélem, hogy egyre közelebb kerülünk ehhez, de még egyszer. Tehát ez... Tehát egy új valóságérzékelést kell kiépítenünk, és ezt kell tartanunk. Tehát én azt kell, hogy megvizsgálom, hogy mi az, amit a teremtő bennem ábrál. Megjelenít, milyen fajta valóságot ábrázol, mert ő áll minden mögött. Tehát ahol én a barátokat és a világot úgy érzékelem, hogy őt ellenségnek, őt barátnak, ezt mind a felső ábrázolja benne. És meg kell kísérelnem, mondja rá, úgy érzékelni, hogy sem a jó, sem a rossz nem vág ki engem ebből az érzékelésből. Az Isten áll minden mögött. Ez tekinthető annak, hogy én valóban mindent a Teremtőnek akarok tulajdonítani, és annak, hogy nincs más rajta kívül. Ő jó és jóságos. És ebben a belső következtetésben, ebben a megközelítésben tudom korrigálni az utat, és minden egyebet. Ez az, ami engem a teremtő feltáráshoz elvezet. Az a tény, hogy én a teremtésen gondolkodom, hogy valóban ő mit ábrázol a számomra, ez csak az eleje a dolognak. Mi mindent arra kell, hogy fókuszálják, hogy feltáruljon. Nekem világosan be kell öltöztetem ezeket a cselekedeteket, olyan módon, legyen jó vagy rossz, ilyen cselekedet vagy olyan cselekedet lényegtelen, én nekem ebben keresztül föl kell fedeznem a teremtőt. Miért? Mert ezáltal örömet okozok neki. Ezt fogjuk tenni, és készen kell állni. Csodálatosabb igényetek, érzem a kérdéseken keresztül, mondjam az edényt. Nem Saul. בהמשך לזה, זאת אומרת, מאותה נקודה שאנחנו מרגישים ש... ez folytatva, כל המציאות זה... ez a pont, ahol érezzük, hogy az egész valóság a teremtőtől árad. Ön korábban megkérdezte, hogy ön kell magunkat felkészíteni, mielőtt elalszunk. Hogy készüljünk? Ugye az alvás alatt nem arra gondol, hogy elmegyünk az ágyba és lefekszünk. Ez most lényegtelen. Hanem amikor leválok a tudatosságról. Mondjuk igen, oké, mondja rá. De valójában itt arról beszélünk, amikor valóban leválok. Oké. Na de aztán fölébredek. De mi a probléma? Mit akarsz ezzel? Hogyan készüljünk fel arra, hogy már a következő pillanatban kizuhanok? Olvassátok el az esti imát, ami az imakönyvben van. Mondja, hogy a 150. oldalon van ez magyarabb. Ez szerintem olvasgatja a sidurt, vagy szidurt. Oké, olvasd el, és ott van. Lehet, hogy most egy rosszal veszem az oldalra, mondja, de ott van az ima. Az a lefekvés öt ima. Olvasd el, és imádkozd. Tehát először külföldiek kérdezzenek. Ahogy elnézem, nem lesz itt most szünet. Tehát amikor mi felfedezzük a törést, a csoport valójában nem tesz semmit, a csoport egy eszköz, mondja rá. Hát az erő, az a fénynek az ereje. Tehát ez a túllépés valóban maga korrekció? Igen. Valaki más? Shalom Rav. Shalom Rav. Request the creator's help if I'm completely in darkness. Shalom Rav. Hogyan érzékeltem a teremtőt, ha letek sötét van? Bihashecha mochletet,
נמצא בחשיכה כזאת, לא יודע מה אתה מתכוון, חשיכה מוחלטת. Tehát, hogyha ilyen sötétséget érzékelsz, az nyilvánvalóan... Az a minuták, az a béma. Akkor megérzed, hogy te leváltál. Tehát, ha le vagy válva, akkor leváltál Ádám szintjéről. Tehát nyilván akkor valamilyen módon az ahorájmat érzékeled, ha te a sötétségben vagy, az azt jelenti, hogy érzek egy hatalmas fekete felhőt a nap közepén, és én nem tudok tenni semmit, nincsen semmihez kedvem, én nem érzem a megerősítést, nem tudok megmozdulni. Egyszerűen azt érzem, valami ostobaság ereszkedett rám. Nézek valamit a tévében. Tehát mit tehetnék még? Tehát valami jó ostobaságot csinálok, aminek egyébként nem szoktam magyarul. Valamit kezdenünk kell magammal, azt érzem. Hogy egyszer el kell foglalnom magam valamivel, mert egyébként semmi más nem tudok tenni, olyan fajta sötétségben vagyok, amiből nem tudok kilépni. Tehát én a fal felé fordulok, fekszek, behunyom a szemem. És olyan állapotban vagyok, mint egy embrió, még egyszer, mint ha visszasüllyedtem volna az emébe. Mit tudok tenni? Ezekről beszélnek a kabbalisták, ezekről az állapotokról. Semmi nem fog segíteni, mondják a kabbalisták, hanem egyszerűen az idővel ez majd elmúlik, és ennyi. Benne kell maradni a rendszerbe. Én nem tudom pontosan, hogy mit jelent a sötétség, de amit én ajánlok nektek, mondjam, hogy fogjatok meg egy övet, kössétek magatokat a kötélhez, és a kötél végét adjátok oda a barátoknak, és mondjuk 10 percenként rángassátok meg egymásnak a kötelét. Ezt a feladatot tegyétek meg. Csináljátok. Mire van szükségünk? Arra, hogy megértsük, hogy ezek az állapotok a felső erőktől származnak, és nektek meg kell szorítani magatokat az alsó irányából, és akkor hirtelen azt mondjátok, hogy nem. Akkor ellenállás jelik meg bennetek. Azaz. Nagyon nehéz az állapotnak alávetni magatokat, hanem egyszerűen valamit kell vele kezdenetek, ezt fogjátok kérdezni, és akkor én ezt csinálnám, amit mondtam nektek. És nyilvánvalóan akkor ugye a szenvedés ére benneteket, de egymást fogjátok tudni segíteni. Mert egy csomó dolgot majd később megbeszélünk, itt van egy csomó érdekes dolog. Tomi. Is it proper to reveal the negative state you feel toward a friend? Ez előnyös, hogyha így állok a barátokhoz, és így tehát korrigáltnak látom őket. Rav. Ezt fel kell építeni a csoportot. Ezt megépítettétek, stabilizáltatok. És akkor az ember részt vesz ebben. Tehát igen, lehetséges ez a módon. Ez az ember felelős valamiért, felelős ezért a csoportban, a csoport felelős érte, és ez lehet egy korrekció.
How do I Még egy kérdés. Hogyan tudom feltenni a törést, hogy az ember a csoporton kívül van? Ezt meg lehet tenni a csoporton kívül? Nem. Ez senki nem ajánl, hogy a csoporton kívül bármit csinálj. Olyan főleg olyan ember, aki nem a csoportomban van. Én sem sum regesot. Sum klum. Bisül ma. Nem tudunk vele semmit tenni. Ott nincs hely a korrekciónak, a csoporton kívül. Add tovább a barátodnak, aki szeretne beszélni. Rav, orosz kérdés. Nem, spanyol. Kicsit leválasztottam a leckéről. De szívem majd fölrobban ezektől a tapasztalatoktól. Junto con Ariel y con Guillem. Most fejeztünk be egy másik leckét a dél-amerikai csoporttal. Y necesito imperiosamente compartir con todos. Együtt voltunk Gilkedemmel. En Latinoamérica, en Guadalajara. És ezt szeretném, ebből szeretném megosztani önnel és a világ csoporttal. Tapasztalatokkal. Dél-amerikai és Guadalajara, Mexikó. Az emberek nagyon egyszerűek. Nos recuerdan para qué llegamos acá a la Kabbalá. Ze mazkir lanu lama ve eich hegano la Kabbalá. Volt egy kis terjesztés. Arra emlékeztet minket, hogy hogyan jutottam el én a Kabbalához. Azért, hogy meg tudjam osztani az emberekkel a szívem. Les quiero pedir que usen el gran corazón que cada uno de ustedes tiene. Hatalmas elismerés nektek, barátaim. Gracias. Tada. És azt szeretném kérni, hogy mindig használjátok azt a hatalmas szíveteket, amiknek van. Köszönöm. Shalom Rav. Jó reggelt, Rav. Én az ellentétes állatokra szeretnék kérdezni. Ez lehet, hogy a teremtő túl sok feltárulásod a hokmából? A haszadimon kívül, ez okozhat zavart. Hogyan kezelhetjük ezt? Én bagim be maareket. Én sum taut. Tehát nincsenek hibák a rendszerben, nincsenek hibák. Úgyhogy egy csapás kapunk. Akkor ez egy többlet hokma használom fölött. És ezt érezzük zavarnak. Ezt érezzük csasnak. De mindent egybevéve a hokma fénye, az a fény, ami elérkezik hozzánk, elérkezik egy felkészített edényhez, és jó érzést okoz, kitöltést okoz az edényben. Viszont ha az edény nincs felkészítve, akkor egy hatalmas szenvedésként érződik ez. Föl kell készíteni az edényt. Hászadimból annyit szeret meg az ember, annyit csak tud. Ennek nincs mértéke. Hokma egyfajta magasság. Minél többet dolgozol a kapcsolaton a többiekkel, és minél jobban felkészíted az edényed, tehát ezt azért kell megtenned, hogy megjelenne a hokma, akkor megépítem a szakot, a szűrőt, és akkor tudni fogod, hogy mit kell tenni. Ezt hogy kell, mit kell gyakorlatba tennünk?
A gyakorlatban tudunk, hogy ez az, hogy nincs más rajtakívül, az egy szombat terjedt kéz a fény, nincs a határa, ahogy írva, nincs változás a havajában, és nekünk kell felkészítenünk az edényünket. Minden alkalommal egyre nagyobb és nagyobb edény tárul föl, és így gyorsul a korrekció. És felkészítjük az edényünket, így gyorsítjuk fel a korrekciót. Orosz kérdés. Ezek a különböző állapotok, amivel az utóbbi időben vagyunk, hogy hosszú időben, mit jelent, hogy hosszú időben kérdezi, egy hónapja, egy éve, mióta vagy ebben az állapotban? Olyan állapotok, mint a sötétség. Igen, mondja, ez lehet, de vannak ilyen állapotok, ugye nagyon intenzívek lehetnek néha, de harcolnod kell velük. שאלה איך אנחנו יכולים לעבוד עם המצבים האלה, איך אנחנו נלחמים בהם ולא להתעורר אחרי חודש. כרגע hogy a harcolhatunk ezekkel az állapotok, hogy ne csak hónapok vagy évek múlva kapjunk felébresztést. מה זה תלוי אם אתה כל הזמן מגיע לשיעור משתתף קבוע בהפצה? És mitől függ, hogy el tudok jönni minden nap a reckére? Hogy részt veszek ebben, hogyha van egy napi menetrended, amit és semmi nem változik, akkor ez annak a jele, hogy nem adott hozzá a szándékot a cselekedeteikhez. Hogy hozzáadott a szándékot, hogyha elégedett vagy mindennel, és úgy vagy, hogy minden majd jön, akkor nem adtál hozzá egy többlet hiányt. És akkor mi változna? Érted ezt? Ez az első. A második, hogy valóban az ilyen állapotokban szükségünk van, hogy összegyűjtsük ezeket az állapotokat, összegyűjtsük ezeket a folyamatokat, tehát össze kell gyűjteni ezeket az állapotokat, és nem is tudod, hogy milyen állapotban vagy, mert ez nem csak rajtad függ. De több ezer ember van, akitől függsz, és ők is függnek tőled. És ezért minden lehetséges meg kell tenni, hogy az erődben áll. A legfontosabb dolog, magyarabb, hogy megbizonyosodj, hogy ezt a cselekedetek mellett mindig ott van a szándék vizsgálta. Még kora reggel is recke előtt figyelmeztetni kell magad a szándékra. Mert itt tényleg fel kell ébreszteni magad, mert egyébként lehetetlen, hogy akkor elaludj a leckén, hogyha ne akard ezt, hogy fáradt legyél. Nem, ez nem lehet. Lehet, hogy egy óra múlva képes vagy megtenni magad, de akkor újra elfogy az energiád. De nincs olyan, hogy fáradtság a spirituális világban. Oké. Okay. Hát izraeliek vagytok, miért akartok kérdezni? Вы очень красиво описали состояние подготовки к уроку и вот эту картину, которую рисует Творец. Это тиарта бецура меод яфа, это мацав, это аргаша шел ахана лешу. Очень алапушан, очень йол эльмадрастук, а фэркес леш. Хочется вот глубже это оставить. Это очень йол эльмадраста, хоть теремтё мен кейпет фэшнбэт нам. Это фэркес леш шоран. Этой точки я не чувствую, она находится где-то. Анахно рацим лей тамек ютер пнима. Эзе шейлот ани цех лишол эт ацми. És egyre mélyebben és mélyebben akarunk belemenni ebbe, és milyen kérdés kell feltenni magamnak, mert ez a kép egy kicsit összezavar. Какие вопросы я должен себе создать перед уроком? Тогда, когда ложусь спать, и тогда, когда просыпаюсь.
שבשביל להיות כל הזמן באותה הנקודה של הבירור, איזה שאלות אני... שעזרת, אני מינדיג ugyanabban, a vizsgát ugyanabban a pontjában legyek, mit kell feltelem, milyen kérdés kell feltelem magamnak, amikor elmegyek aludni, és amikor felkelek. Én elmondtam neked, annyira. A kabala bölcselte, itt mindenkihez, mindenkinek szól. Nagyon sok út létezik, nagyon sok zavar kapnak a lelkek. De én elmagyarázom neked, néha nagyon, nagyon személyes példákkal, hogy én hogy ébresztem fel magam. De a legfontosabb dolog itt, hogy Izrael, a Tóra és a Teremtő egy. Ti látni fogod magad. Látod a valóságot, látod a Teremtőt, ezt a három komponest, amit egyesítenek kell egyetlen egyszerű állapotban. Hogy milyen módon teszed meg, hogy tudod felemelni magad mindenre, ezt nem tudom. Lehet, hogy... Hát, hogy elfogadod, amit csinálsz egy klipet abból, amit ma elmondtam, és ezt lejátszod reggel, amikor fölkelsz. Lehet, hogy kongresszusban vágsz össze anyagokat, lehet, hogy egy dalt. Hogyha fölkelsz, mint egy bestia, és nem kapcsolat egyáltalán ezekhez a dolgokhoz. Akkor én azt javaslom neked, tanuld meg, hogy olvasd az áldásokból. Mert amikor fölkelsz, és kimész a fürdőszobába, megmosod a kezed, akkor azt kell mondanod, megáll a téged, Uram, a Teremtőt, a világ királyát, és így tovább, most Ravármat a héberül, te mondd ezt az áldást. Tehát akkor úgy kezded a napot, hogy megköszönöd attól, akitől beszél, tehát a kabaláknak, A kabalisták ezt mindig megtették, hogy hozzákapcsolódjanak a Teremtőhöz. Ez a munkánk is, itt merülnek fel a problémák. Vannak a reggeli áldások, amik hatalmas emberek írtak, és úgy építettek fel 2000 éve, amikor összegyűltek. Ezeket úgy állították össze, hogy megadják a lehetőséget az embernek, hogy visszatérjen be a helyes működésbe. Az emberek különböző módokon fogadják el ezt, különböző módon alkalmazzák. De ezt azért kell használni, hogy megtaláljuk, visszataláljuk a Teremtővel kapcsolatban, és megtegyük ezeket a korrekciókat. És akkor meglátjuk majd, hogy ezek hogy készítenek föl mi. És ettől még nem válsz vallásos, ez teljesen más, teljesen különböző módon kezeled ezt. A Tóra véleménye, ahogy írva van, that's exactly the question. Az ellentétes a házi úr véleményével. I had these prayers all the time. Én minden reggel tettem ezeket az áldásokat. De amikor elérkeztem a Kabbalához, akkor elhagytam ezeket az imákat, és egyszerűen képtelen voltam újra elmondani őket. Tehát akkor mi most a helyes forma? Hogy ne essek vissza. Hogyan vagyok képes hozzákapcsolni a barátokhoz ezekkel? Adj egy példát a barátoknak ezzel,
mint egy szlogen. És ezáltal visszatérek a kapcsolatba, visszatérek a valósággal való kapcsolatba, a teremtővel való kapcsolatba, és elérkezik a helyes megközelítéshez. És ezután mindent több sokat, amit érzel. Én csak azt mondtam, hogy én csak egy példát adtam, hogy a kabbalisták mit tettek. Ez mind tőled függ. Nem muszáj visszatérni ezekhez. Én egy értelmet adtam neki, hogy hogyan kapcsolod ezzel a módon a valósághoz. Ott vagyok én, ott a valóság, amit a teremtő ábrázol nekem, ez az egész valóságot, és szükségem van rá, hogy hozzá kapcsolódjak ezzel, ehhez a valósághoz, azon a módon, és azért, hogy hozzá kapcsolódjak a teremtőhöz. És hogyha nem kapcsolódom a teremtőhöz a valóságon keresztül, és ilyen dolog nem létezik, de ez egy edény, és ha ezt nem használom föl, akkor csak egy bestia vagyok. Ezért van írva, hogy Izrael, a Tóra és a Teremtő egy. Ez a helyes irány. Oké, látom, hogy mindenki fáradt. Jürgen át. Jó, és nők is vannak. És szeretnének kérdezni? Igen. Oké, adjatok nekik mikrofont. Mi majd tegnap kérdeztél, adjunk meg másnak a lehetőséget. Most olyan nők kérdeznek, akik nem kérdeztek tegnap. Здравствуйте. Весь урок, вы знаете, прошел в таком воодушевлении. Немножко волнуюсь. Анахну, аникцат митрагешет. Семинара сегодня нам пришлось объединяться. Кичит идегаш ходёк. Ходя хэльт. Безмана садна и на цехим литгабер ала. Вершоп алат. Безмана садна и на цехим литгабер ала. Вари, вари, вари. Хай, фордичен. Это вершоп он. Különböző nyelveken kellett felülemelkednünk, mert különböző országokból jöttünk. Kínai, német, angol, török. És a workshop kezdetén nem is... Meg azt sem tudtuk, hogy hogy kezdjük el. Kicsit... Zavarodottak voltak. Mi egyszerűen csak megtartottuk egymás kezét, és elkezdtük ezt a workshopot. Hogyan tudunk felülemelkedni az ilyen problémákon, mint egy a különböző nyelv? Hogyan vagyunk képesek még erősebben összekapcsolni ezeknek a zavaroknak a tetejében? Остается только молиться, чтобы Творец нам помог преодолеть это. Ваим אפשר לבקש ממארגנים שאם בכל זאת לפני הכנס נוכל לשבת בסדנאות לפי השפות. Vagyunk. או שאנחנו פשוט נתפלל לבורא. מכירני a szervezőket, hogy a nyelveknek megfelelőtesek, vagy egyszerűen csak imádkozunk a Teremtőhöz, hogy ez így történjen. Ez aranyos mondjárav, ez egyszerű. Tehát tényleg valóban a nyelvek szerint kell leültetnünk mindenkit. Meglátjuk, reméljük nem ezt akadályának. Itt együtt ölünk az a módon, אסור לנו לעשות מכשולים בעצמנו. מכשול נכון הוא מגיע על ידי האור. Tehát nem szabad saját magunknak akadályokat általán saját magunknak, mert a helyes akadályok majd a fénytől jönnek. És ezért
Azon módon fogunk leültetni mindenkit, az emberek kommunikálni tudjanak velük. Kezdjük a felmérni, hogy ki velül. És ha kell, akkor fordított is adunk. De az, hogy egy körben 4-5 nyelv legyen, japán, török, angol, ez nyilvánvalóan... De nem vagyok boldog, hogy ezt hallom. Magyarra. Én hallanám ezeket a nyelveket. Remélem, hogy felébrednek a szervezők időközben, és megoldják. Спасибо большое. Я извиняюсь, что я опаздываю на несколько минут. Зо? Туда. Спасибо большое. Йофи. Спасибо. Хубанот. Коля кавот. От. Ну? Лору цэта тарешол. А я шам мижду. Окей. Hi. Yesterday, when I was in the plane, there was like suddenly something. Amikor really a repülőn voltam, valami örvénybe kerültünk. Suddenly I started. És nagyon megijedtem. The creator, I started to pray for my tan. És started to invite the. És azon kezdtem gondolkodni, hogy. Pitom etkhalti lakhshov ala bore ala asiria shti. Hát, hogy imádkoznom kell, és emeltem lévet is, ez felfedezi valaki, és ő is eljön a kongresszusok, mire mellettem ülő. És tényleg furán hangzik, de egy ilyen felébresztést kaptam. Tehát hogyan vagyunk képesek ezt a nyomást, ezeket a félelmeket még inkább a felébresztésre használni, és a teremtő irányába. Ez nem az első alkalom, hogy te részt veszel. Tehát miért vagy ilyen... Miért van ennyire ideges? I don't have exact translation. It's not your first time. Why are you so excited? I don't know. This is we are really here. Én nem tudom, tényleg itt vagyunk. In the center of the creation. I itt vagyunk a teremtés központjában, és biztos akarok lenni benne, hogy mindannyian érezzük ezt, és hogy ez micsoda privilégium, hogy itt lehetünk, kérdezhetünk, és ez mindenki érti, hogy ez micsoda emelkedett, és hatalmas helyen vannak, hogy itt vannak itt a hatalmas barátok között. A teremtő nyilvánvaló nem akar a csapásokon keresztül, és külső körülmények között felébreszni. Ő azt akarja tőlünk, hogy felébresszünk magunkat, és neki kelljen. Ne a csapásokon keresztül, és légi örvényeken keresztül kell felébreszteni, hanem azt akarja, hogy mi ébresszük fel saját magunkat, és mi kezdjük el érezni őt, és mi ébresszük fel őt. Mert ha mi ébresszük fel saját magunkat, akkor keresünk. Elkezdjük keresni, hogy viszonyulhatunk hozzá helyes módon, hogy viszonyulhatunk felé a szeretettel. És mi felfedezzük a vágyunkat a teremtő felé, hogyha természetesen a repülő légörvénybe kerül, az is a teremtőtől jön. És de meg kell értenünk, hogy a teremtő
Teremtő ébresz fel minket előről vagy hátulról, hogy van, hogy előről, hátulról átölel minket. De ez a leválasztottság. Ez a személytől függ. A csoporton keresztül, a terjesztésen keresztül elkezd dolgozni. És ez lehetséges. Egy teremtő fel akar ébreszteni minket jó módon, egy erősen, hogy előre nyomja minket, hogy felrázza minket, és ezután tehát nagyon nehéz állapotokba taszít minket, különböző megaláztatások, problémák, háborúk a világban, az emberek, hogy föllázzanak egymás ellen, a szervezetek, amik egymás ellen vannak, a különböző állapotok, és ez az, ami valóban megépíti a lelkünket. Ahogy ezeken keresztül megvizsgáljuk minden cselekedetbe, hogy hogyan tudunk fejlődni. Ez történt a repülőn is. Amikor légiörvénybe került. Ezek mind a teremtől jönnek, az összes dolog. És helyesen mindig a helyes szándékba kell lennünk, hogy ez előre vigye minket. Hát éreznünk kell, és érezni fogjuk ezeket a zavarokat. De ez az összes zavar. Tudnunk kell, hogy ezek mind hatalmas spirituális előnnyel tudunk kijönni ezekből. És ezzel a bizalommal meg tudjuk erősíteni magunkat, és nem tehát egy önbizalmat kell adni annak, hogy így fejlődünk, és hogy mindig kapcsolatban vagyunk a Teremtővel. Nincs félelem. Mi mint a király palotájában vagyunk, és ezt kell éreznünk ebben a világban is. Úgy az összes gonosz erő a mi edényünket korrigálja. Я волнуюсь, у меня вопрос такой. Состояние наше меняется, и в работе все время меняется направление работы, что ли? המצבים שלנו כל הזמן משתנים, ואני מרגישה שהכיוון העבודה משתנה. То, что происходило до этого, ощущалось как падение такое. В маше эргашну лефне кенес эргашну эргашти мин нафира. Раскрывалось не как конгрессу, а как очень состояние, из которого было очень сложно выбраться, и мы это прожили. И мы анахну ми за анахну. Ты кие за ми? Ки крой бесес? Kérdez vissza Rav. No. И сейчас я понимаю, что точнее, я не понимаю, что мне делать, потому что немного поменялось совсем мироощущение, потому что я как будто бы уже вообще себе не принадлежу. То есть есть что-то такое, что то раскрывается как תתרגם. אברהם מצב של ירידה ושהרגישו אותו מאוד חזק ועכשיו היא מבקשת לדעת איפה היא נמצאת ואיך היא צריכה. את זוכנה שקומד קרסטו לא. לא. זה לא נכון. אז כרזי. תתרגם נכון.
mit kell tennie most? Tehát nem fordíts helyesen. Tehát nem a fő pontot fordítottad le. A fő pont, hogy ő azt érezte, hogy ebben az új állapotban nem tartozik saját magához. Valami máshoz, ami nagyobbhoz, és ez zavarta őt össze. Не как что-то, что мне принадлежит, а как что-то нам настолько большее, чем я, и такое глубокое, ну как бы, я не знаю, там очень много слов можно туда. Эргашти банефила, что за килу лоша яхли, или машу амода мок, арбе тер гадол. И ну дерс там, хоть это... Но это прошло, как бы, да. Хоть это зона шапа, там тот язык, это зона шокка на дёпост. Сейчас я нахожусь в таком состоянии, что я чувствую такую точку, как бы, куда я могу себя поместить, из которой я могла бы делать какое-то движение в противоположную сторону. השקעתי הרבה מאמצים, זה עבר, ועכשיו אני לא מוצאת את הנקודה הזאת שממנה אני יכולה לעשות. זהו, שגרף עשיתי שתהתם עוד כנסת למעניין כזה, אני גם בואו אתם כיפש מקטרה, אני... תת מיין ערף עשיתי שקעת אינם. אז אלן כזה איראי בו. Но вместе с тем я понимаю, что это не то, что я должна делать. עכשיו אני נמצאת כאן, מרגישה מצוין, אבל מבינה שזה לא מה שאני צריכה לעשות. Tehát itt vagyok, és nagyon jól érzem magam, de nem jöttem rá, hogy mit kell tennem. És nem értem, hogy mit kell tennem most. Egyszerűen csak legyek benne. Tehát hogyan építsem fel a helyes erőfeszítést? Az erőfeszítés most annak kell lennie, mondja Raf, hogy én itt vagyok, hogy magamba szívjam, és elmerüljük ebben az általános vágyban. És hogy ezt, mint a saját vágyamat érzékeljem. Hogy mind együtt vagyunk, és nem mind egyetlen vágyam vagyunk, és nem érzek különbséget a vágyaink között. Én befoglaltam magam ebbe az egyetlen általános vágyba. Ez mint egy aranymedál, hogy összeöntik és összeolvasztják egybe, és te ennek az egynek a ezért egyé olvadtak össze mindjárt. És én nem akarok érezni magam. Én mindenki mást akarok érezni, és ettől nem kell félnem. Én nem akarom félnem attól, hogy nem kell félnem attól, hogy elvesztem magam, hogy eltűnök ebben az egységben. Tehát tém действием, которые я пыталась сделать до, но вместе с этим здесь, ну. האם זה לא מנוגד לפעולות שאני צריך לעשות? ואני לא יודע מה שאתה עשית קודם ולא רוצה לדעת. אני אומר לך מה שאתה צריך לעשות עכשיו. זהו, מנוגד, לא מנוגד, תעזבי את כל החשבונות שלך, את הגעת למצב שאת שיחה כאן לממש. אלן כזה כבר נמלן כזה כזה על הוי, מתתתי לעזבת מהפרק כסלש בבולת על פרק ועשה מיטשוקת מושת אבן, המיטל מגירה סם לגיר אבן. רב, רצינו לדבר כמה מילים על הישיבה בכנס ועל השמיניות שלנו. כן. אז מיד עמית יפרט, חברים... אני רוצה שוק בסרוויזר הזה ברקת. הקונגרס של ברטאים, אוויר הקונגרס של סרוויזיתק, מגעתוקת. אני רוצה שוק בן... היית פויאמן. באוס טיוק, אני רוצה שוקת. Elküldjük a szabályokat a nyolcasoknak, ez ma este megtörténik. Elküldjük a feladatokat, és nagyon sok munka lesz, hogy mindenki tényleg hozzákapcsolja a nyolcashoz. Tehát én mindenkit kérünk, hogy bizonyos vegyetek meg róla, hogy kik vannak a nyolcasba, vegyétek fel a kapcsolatot vele, és a kongresszuson már együtt üljetek, együtt érkezzetek, hogy ne legyen semmi hiba. בנוי ואיך אנחנו נבין את ההתמצאות שלנו. נהיה, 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 נהיה. באמת, קודם כל, כמו שדיברנו ממש עכשיו, אנחנו רוצים
יהיה מאוד ברור לכל חבר וחבר שנכנס לאולם שמגיע למועצת kiállításokertbe, mindenki vegye részt a kongresszuson, legyen nyilvánvaló elvárása, hogy mit szeretne elérni. Föl kell építeni a kapcsolatot egymás között. A nyelvek szerint építettük, és Rav szavaira útmutatás alapján építettük fel a nyolcasokat. Női és a férfi köröket is természetesen. איך העולם יראה? אז בואו נבקש מניתוב איך העולם נראה. אז זה העולם, יש לנו 586 שולחנות. A csarnok, amiben leszünk, hogy kell 500 asztal, minden asztal 8 ember fog ülni. Be van jelölve, akinek melyik 8-asnak hol kell ülni. Van a számozási hajónak a női körök és a fiú körök. Mondjuk, hogy én a T 7-esben vagyok, akkor bal oldalon ülök a férfiaknál. Ez a képes látható. אז כל אחד יקבל מספר ואות, ובאימייל שנשלח לכולם נשלחה גם המפה הזאת. אז ממש כל חבר יכול לראות איפה הוא יושב באולם במהלך הכנס, וזה שמיניות קרות למהלך כל שלושת הימים. זה בטוח, ששמות שאלת הרבה בטוח, שאתה יכול כאילו לראות. És a teljes három nap során állandó nyolcasok lesznek. Ugyanaz az asztal lesz minden nyolcasnak. Ugyanaz a nyolcas lesz, ugyanaz az asztal lesz. Mind a három nap alatt, mindig ugyanazra kerülni. Mindenkinek küldök e-mailt, figyeljétek. בשונה מכנסים שאנחנו עושים בכל מקום אחר בעולם, זה שבכל העולם אנחנו נמצאים במלון, קמים כולם ביחד בבוקר, כגוש אחד, זורמים לארוחת בוקר, זורמים לאולם לימוד. מינדד, אגיד קאט שיעלתוק, אגיד קלטק פרגל. Együtt mentek reggelizni, együtt mentek haza, és mindig legyetek együtt. לשים דגש חזק על זה, הכנס הזה, במיוחד ביום הראשון, כדי שתמצא את השולחן שלך, שתעבור את הרישום, שהכל יעבור בקלות. יוזיתק מגלולה, הוד איזבן יתק עוד רגל, מקטעייתק עוד אסטרוטוקות, מינקי שגיטס, מקסרבסני, אדיוט דולטוק. אז כל חבר, בהתאם לאיפה שהוא שבת, שיעשה את ההכנות שלו, 9:30, זה שעה יחסית לך. נעוץ אותן כזדודיק, או ישיבת חברים, אתגר מינקי לדינות, לדינתק פרקסול, ואני מאמין מאמינים נעלה את החשיבות בתוך החברה, בתוך השמינה. יש אבן החרם נאפן, אלה סלק פונטה של דוגה סיירת את הבן. אני רוצה שצ'ופורט. אתה רוצה להוסיף משהו על זה? כן, אני אוסיף שבעצם כל אחד יקבל צמיד של הכנס על היד שלו. זה יחיל היום, והרישום יהיה פתוח היום. נקי קפי. ובראשון ושני, כמובן בכנס עצמו. על הצמיד אנחנו נרשום... תן הוא נפלו ניתון, הרגיסטרציו. אז אם אתם גם רואים משהו שלא מתמצא, אפשר לראות על הצמיד שלו את המספר ולעזור. אם תלתתם ולקית, אני לא יודע איך הוא עולה ונצא אסטלה, אקור שקיתו נקי. אז בסך הכל אני חושב שזה יהיה מאוד נוח. כל השמיניות וכל הצוותים יושבים יחד, מאוד קל להשיג את האנשים, להיות נגיש אליהם. השנה אנחנו רוצים לבקש מהמנהלים... זה עושה שניות שאני אתפוק ואני מן הכנק. מגלס הפרדתה. יושב בשולחנות ומשתתף בכנס ולא... מתפזר סביב, אלא או אתה בתורנות, או אתה יושב בשמיניה, שאלת אותה, יש שקלה, את העבודה. אז אסלת. נקודה אחרונה, בהיבט הזה, קודם כי אדוק שאלת אותה, זה תמיד נקי. חיית מעגלים. טוב, אז נפגש את אותו שופון. הוונדגק יש הקרק מודרציה. זה לא שוק ונדגק, אם קלס. יערכו ויכנסו יחד פנימה עם האורחים שלהם לאולם. הרבה חברים יהיו פה מנחים. אנחנו שלחנו... מינקי, תורגן הוונדיגקל, לא נשוק ברעתום מודרטור לס. והנחיות איך לפעול בעניין הזה. אוקיי, קורוק בנו, נקי כאלה פוגעת מודרטור, שהוגן כאלה שינני. ואנחנו נשתדל לתת לאורחים תחת... אי רבי טרינינג, אפוגע כאלה סולמני. כן, אז באמת, אני רק יוסיף, אם אפשר להראות את האולם... יש עוד יוק מגה וונדיגקנק. אנחנו הסדר אישי... הלהט שגש להגיע אותה פסלטות, עמי צ'וק סרסטנק. הוא újra mutatják a csarnokot.
של מ-A עד G, עד כמעט H, זה הגוש של הכלי העולמי, ואז לאט לאט, ככל שיורדים באולם, זה אנשים שקוראים בצפון הארץ, ועד שפתחתי כבר שיושבים מאחורה. זה סקציות? כן, גם גברים, גם נשים, הכלי העולמי יושב מקדימה, ולאט לאט, ככל שאתה מתרחק מהבמה, אתה גם, אתה כאילו קרוב יותר, יש איזה ישראלי, פתח תקווה מאחורה, פתח תקווה בקאט, והכלי העולמי מקדימה. נו, אבל נגיד שהגיע אלינו חברים מיפניה, מיפן, ושם רק שתי נשים, כן? כמדומני. וכמה גברים יותר, כן? אז אפשר אולי לצרף אותם. הניה בלית יפן בול, תתוקד אולדשוק. egy helyre, mert csak két hölgy jött Japánból, de több férfi, hát róla is gondolkodjunk. תקוינק אדיו נקודה רק להוסיף למה שארז אמר אנחנו נתחיל לחלק צמידים ולמעשה נתחיל את הרישום כבר מהיום אחרי הצהריים בין 4 ל-5 יהיה לנו דוכן פה במרכז אז ממש מבקשים מכולם מכל הקליינטים רגיסטרציה מיי נפטר בני ברוך שבאים לפה בפתח תקווה אלינטול לעבור דרך העולם לדרך נקט קרן בפתח תקווה בקסטל מניין רגיסטרציה למעשה מהרגע שאתם מקבלים אותו עד סוף הכנס לוודא כמובן שאתם מקבלים, השאלה צמיד נרשם המספר של השולחן שלכם. איזכת מנקי אוריזה למייק. וזהו, באמת לעזור אחד לשני, לדאוג שכולנו נרשמים כמה שיותר מוקדם, ככל שנספיק לעשות... זה קור כתוב, זה רואה את רסו... זה יוריד את הלחות... אסתו סאמה מנקי אוריזה למייק, או קונגרס של שוויגיק. לנשים עוד לא פרסם... שאני אגיד כזה כזה אותו שעוד יומש, או רגיסטרציות. בישראל אנחנו נעשה את זה עוד היום, אז טיפה סבלנות, זה יתפרסם גם בביבי פנימי. וגם בסביבה טובה. זהו, אני רק אסיים עוד פעם בנקודה באמת מבחינתנו הכי הכי חשובה זה להגיע בזמן לכנס. אני כפות עכשיו תולו. מאוד גדולה הכנס הזה להשתדל להגיע לפני הפתיחה. מי מנקי את הקונגרס הוא שם? ביום שלישי. רובעיון. תתחברו עם השמיניה. ניוץ הרמינץ אלו. תראו שכולם קמים בבוקר. זה התקל דה ניוץ הרמינץ כל כך דקה. יש עם התחברים. להתחבק עם החברים. מי נגיע לנו דה אידו בן מיג אינקה באלות דה. אידו מגש קאבית. לכלי הלומי יש מפה הסעות. יש עוד יולדיאת אוק מגלו. לחברי הפתיקות שהזמינו. הכלי הישראלי מגיע. הנה נסוגו בלי הצ'ופורט טוגיית. באופן כללי עדיף להגיע ברכבת. ממש ממש אני שואל על אנשים שהם מחו"ל זה להגיע בפונת מפה יש ישראלים אני לא דואג יש הסעות מכאן מכאן אבל קומבינטו כבר נעשתה מה זה להגיע עכשיו יש שם כמה ידיים אבל אני לא אוקיי בסדר? אני אין כזו למה גרובן זה משמע אני אמדתי קודם מיקרופון все мировое кли мы уже разделили его на восьмерки по странам, по языкам, и все мировое кли на конгрессе будет дежурить на 4 часа. Вот как удерживать вот эту связь, которую мы достигаем на семинаре и во время выполнения вот этих физических действий, например, как превратить это дежурство в еще более внутреннюю связь? Megszervezzük az asztalokat, a világcsoportnak a nyelvek, és az országok szerint... A feladatoknak megfelelően valakik a konyhában lesznek, valaki a voksomot készítik fel, akik a konyhában dolgoznak, mondja Raftel, még jobban összekapcsolódnak, mint akik a csarnokban ülnek. Én úgy gondolom, hogy a konyhai szolgálat az összeköt mindenkit még jobban. אתם מרגישים שזה, שעבודה במטבח היא מקררת, חברים, בקשר ביניהם? Она не охлаждает, но в этот момент... Это Ира, она такая, кстати, коня, ему командиры высокопчие говорят. При выполнении каких-то действий не всегда можно слушать трансляцию. היא לא מקררת, אבל בזמן הזה יש איזשהו בלוק של סדנה, ולא תמיד אפשר לשמוע שידור. Например, может быть очень громко или очень... אתם לא חייבים את זה לשמוע, אבל... That's a workshop. אם אתם נמצאים עם הכוונה שאתם עכשיו עושים אותי עושה את הקופצ'ועד והסנדיקבן ובזה מכינים את מושנטול אל תשנעתוק מנדן יש פרקסולתוק קוניאקרא יש איזה מודו גונדו כזה מתנערתק אבל מתנערתק כזה שמונקאבול אקור מנדן תהיה איזה פוקטוק Nincs semmi más a szükségetek. A szándék
Szándék magában foglal mindent. Szeress fel a barátodni saját magad. Ez a leghelyesebb módja. Senki nem tudja, nem tud fölmelkedni a bestián, de ti képesek vagytok rá. De egy nagyszerű kapcsolat épül fel a konyhában, örömet éreztek, boldogságot, meg jobban, mint a nagy csarnokban. Mindenkit emlékeztetni szeretnénk is megmutatni a barátoknak, hogy küldhetek e-mailt, hogy bármiről, hogyha nem találjátok. A 8-as például, ez a congress.den@gmail.com e-mail címre küldhetitek, hogyha bármi problémátok van. Tehát congress.den@gmail.com. Itt léphetek valami kapcsolatba a hétvége során, és a kongressz alatt is. Ez egy nagyon speciális hétvégénk lesz. Ez már maga a kongresszus. Az egy nagy sabat. אנחנו מתחילים, 9 בבוקר, כדאי להתעדכן על הלוז. אתה משטוז. צפוף יותר מהרגיל. פוק פדול, אני קוסטום. את המדורה הזו. משוק אינטנזיבי הבלס, להתשוק את איתו באוסטשט. סדרן? שקסי הקונגרס הוא שקטרת אז. צודעתוש. כרסתק את כרסת הנוי תזשקנק מקפרן, כרסי סיב. Yeah, I received many questions. No, sok kérdést kaptam. From the European woman, they have received. Az európai nőktől. Received their 10 and they see that they are not. Hogy megkapták a 10-est és nem látták. In their region, they are with many. נשים רבות מאירופה קיבלתי הודעות מהן שהן אומרות שהן הסירות שהן קיבלו באימייל זה לאו דווקא מהאזור שלהן. So it's a 10 which is difficult to sustain after the congress. Tehát nehéz fenntartani ezt a 10-est a kongresszus alatt. How much should we pay attention to this? How much? Hogyan kell figyelmet fordítanunk erre? Ez egy probléma. És hogy tudjuk feltartani ezeket a 10-eseket a kongresszus után? Rav. Férfiak és a nők, különösen Európából, le kell ellenőrizniük magukat, jelentek a kongresszus, és olyan képesek megtalálni ezt a kapcsolatot egymás között. De mindenkinek ajánlott, hogy a nyelvek szerint üljenek. Ez az egyik szempont, a másik, hogy a fizikai közelség, ugye, akik közel vannak egymáshoz a csoportban, azok üljenek egy helyre. Hogyha ezzel bármi probléma van, akkor menjetek el a szervezőkhöz, és szervezzétek meg. Szív, folytatjuk én, és ki a felelős ezért? Rav, a pilóta a felelős az egészért. Én gondolom, hogy ő... Őt keresétek. De nem hiszem, hogy itt nagy problémák lennének, mert a megközelítés ez világos mindenkinek. És ezt akarjuk, hogy amennyire csak tudjuk, ezt folytassuk együtt a kongresszus után is. Ugyanazokban a 8-asokban vagy 10-esekben, akik már összekapcsolódtak a kongresszus alatt. És hogyha még Svédországban élsz, vagy egy másik meg Luxemburgban, a harmadik Németországban, ez is előfordulhat. De amennyire közel vagytok egymáshoz, annál jobb, hogyha egy körben ültök. Minél közelebb, annál egy körben üljetek. Megtaláljuk a lehetőséget, hogy valahogy összekapcsolódjunk, és így folytassuk. Tehát ezt kell elérnünk.
Ez következő kérdés. Az emberek, akiknek... Tudod, amikor elmeszek a 8-ban, mert feladatom van, például a fordítás. Enter a 8 after the congress, or hogy léphetek be ebbe a 8-asba, hogyha ilyen dolgok történnek a kongresszus után? Te az egész kongresszusot fordítani fogsz? Zot a tochnit. No. Az még... Ez a odjó törtöv? Ez még jobb. Kodim kod zelon noten lak livroach. Mindenekelőtt folyamatosan szolgálni fogsz mindenkit, be kell irányoznod magad, és feltetnél a kérdés, hogy miért teszed ezt. Ez nagyszerű. Ez nagyszerű, mondja Rav. Te egy nagyon erős nő vagy. Nagyon régóta itt vagy, minden rendben lesz. És más nők, akik hasonló feladatot végeznek, hogy tudnak együtt lenni a kongresszus után a tízessel? אחרי כנס, את תהיה... לא, בכל זאת אני חושב שאת צריכה להרגיש שאת נמצאת בשמינייה. A kongresszus után úgy gondolom, hogy érezned kell, hogy a 8-asban vagy. És ez a 8-as. Még ha fordítasz, akkor is érezni fogod, hogy együtt vagy velük. Tehát meg kell szerveznünk, és látni fogjuk ezt. Ken. Raf, we want to talk shortly about the content blog. Beszéltünk erről röviden. Today from 9 to 12. Rácsinom dober bikinasztal 12-ig lesz valami. So we want to start at 9 with the Yeshivat Haverim. Szeretnénk kezdeni 9-kor egy Yeshivat Haverimmel. And then we want to do a workshop with all the questions. Ezután workshopot tartanánk. Az összes kérdéssel, ami felmerült a workshopos során az elmúlt két hétben, és reméljük, hogy ez fölébreszt minket, és a legjobb módon használjuk fel ezt az időt. És ezt ma elkezdjük. And we'd like to ask you to be together with us from, if it's possible, from 11:30 to 12:30. Ha nincsenek feladataim, akkor veletek leszek. Nyivatel kola jetra dvarim. Ha kell, akkor lemondok minden mást. Nem mondom le kola kinsé mara, ki a haverim mi kli aulami bikšu le odiet, ze em rocim li jött be peula etanu, be tirgum shel ze, ve anachnu velünk akarnak lenni a barátok, a tükörkongresszusokon, mi lefordítunk minden, és készen kell állnunk, hogy az összes kérdés, kérdéseket is kérdezhetnek. A tízesekben fognak ülni, és mi kérdezzük ezeket a kérdéseket.
אם לא, אז אנחנו נעביר, יש לנו שאלות מוכנות, מה שאתה שאלת אותנו, ואנחנו עברנו אותם משך הימים האלו. לא הבנתי כלום. אתם תשאלו שאלות ותענו עליהם. Kérdezz tőlem, kérdezz. Nem értek egy dolgot, mennyire most ez kérdés válaszok formájában fog történni. Ugye kérdezz tőlem, ugyanezek a workshopokon? Egy óra, 10 workshopon? Nem, 2 óra lesz. És utána lesz. Utána leszek a kérdések. יש לנו שאלות. מיט מה קשיו נמיו? נישרים שאלות באס. מיט פאסה קערשקה. תת וגינג מיין קערשקן. כן. בוא נראה אם ככה. יש אותה סרנין קטיזה בול. אנטר קערסטי. נזק מה קוד מקדיק. שאסיריה מסכמת את עצמה. זה מה סצרוית. מאוד מכובד. לא נראה לי שזה פשוט. טוב, בקיצור, אני מוכן. נעמה, סצרו דאז, נעצרו. אוקיי, רבי דן. אם צריך, אנחנו נראה. אריס עוסק מן דמן, אריס אמר ניש פרופלימה. עוד לסק, אוקיי, אלא קורא. לא נורא. למונדוק מן דן. עוד לסק ועתק. זהו. טוב, תודה. מה עוד, סדרן? ממש ומיג. יש לנו הודעות לפני. הקבלה העולמית מחזקת דול, נהיין בייבנטש וילג קבלה קונגרסוס איזה תמוגתשארה דבזר בראט וילג בול אליון יש קפצ'ולדיק היו אמרק איבש קונגרסוס אין תת נזק מגי תרוויד קליפה בזמן שהעולם נגד ישראל יש כאלה שבאים לחזק hogyha az a világ Izraelen fordul, akkor ők jönnek és támogatnak minket. 6000 ember, de mint 64 országból egyetlen kongresszuson, Izrael egységért. Február 23-tól 25-ig. ראשון, 8 בערב, ברדיו 103 FM, אתם מוזמנים להאזין, לשאול שאלות ולהגיב בדף הפייסבוק הרשמי של רב רדיו מיושר 103 FM. וזאת נסיים, תודה ויום טוב. És mindenki egy csodálatos napot! המקום עליו אנו דורכים, האוויר שאנו נושמים, עם ריחות ילדות וחברים, הבית עם השירים. כך גדלנו עם להבת הנר שעדיין בוערת בפנים מניעה אותנו אלפי שנים מעל גלי החיים זה הזמן, זה הזמן, זה הזמן זה הזמן לאהבה כחודו של מחט אני אפתח כפתחו של אולם את הברית הזאת ביחד נממש עם כל העולם ניתן לאור לחדור אל חדרי הלב למעוף של בוקר יום הנה ביונה לבנה עם הלב בפי המרקד שלום Man